Ez itt a Morning Show. Magyarország leghallgatottabb reggeli műsora. Sebesti Balázssal, Rákóczi Ferivel és Vadon Janival. Itt a Klassz FM-en. 6 óra múlt 15 perce. Jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello, Jani! Szia! Majdnem azt mondom, hogy sztok, de hát mit van zsűrűs, akkor sziasztok! Hello! Természetesen nektek is nagyon kellemes reggel. Annak ellenére, hogyha mi itt kinézünk a felüljárónkra, itt a hát de délután már jó idő lesz. Igen, nincs hideg, tehát senkit ne tévessze meg azt, hogyha valaki kinéz az ablakon, hogy esetleg kell-e nagy kabát, vagy bármi, nem, esernyő kell. 13 fokot mértem, úgyhogy a tegnap előtti 4 fokkal ez nem veszi fel a versenyt, semmi. Egészen tavaszias az időjárás, viszont nem néz ki túl jól az idő. Szerintem itt Budapesten sem, meg Budapest környékén sem, onnan eljöttem. És hát valószínűleg az országban szerte ilyen idő van. Nem ez a baj. Ezzel nem ez a baj. Na de mi a baj? Megmondom neked, mi a baj. Amit olvastam jövő hétre, és kicsit megijedtem. Na mit? Hát azt olvastam én a kis kedvenc időjárás oldalamon, amit nagyon kedvelek, mert általában bejön, k.hu, nem csinálok nekik reklámot, de szeretem őket. Mondjátok meg nekik. Nagyon szeretem őket. Mindig bejön, amit írnak. Zsűr, majd mondd meg nekik. Megmondod nekik, Zsűr? Jó? Ha majd találkoztak, majd dumáltak, akkor majd mondjad nekik. Ha összefutsz velük, és ők azok, és be tudják bizonyítani, hogy ők azok, mondd meg nekik, hogy a Balázs nagyon kedveli. Jó, de csak ha ő fizeti a sört. Hétfőn, kedden és szerdán borongós szeles, gyakran csapadékos idő valószínű. Ez nem. Na most Budapestre vagyok beállítva. Na ez az, ezt akartam mondani, ez akár egy menekülési út is lehet. Igen, tehát egyelőre Budapestre vagyok beállítva, de... nem néz ki túl jól, gyerekek. Nem néz ki túl jól. Figyeljetek, úgy, Debrecenben leszünk. Mi lesz így velünk a turnén? Debrecenben leszünk. És hétfőn. Már vasárnap. Így van. Aztán meg ugye leszünk Miskolcban, leszünk majd Székesfehérvárot, leszünk majd Győrben és Pécsett is. De te szerintem sanszos, hogy megúszunk. Én nagyon bízom. Igen? Benne. Igen. Megbízom egyébként egy találmányban, úgy hívják, hogy esernyő. Hát jó, nem, persze. Figyelj, azzal nincs baj. Mi üvegstúdióban vagyunk, nem fogunk megázni. Én ki fogok menni, és szolidaritásból kint leszek. Persze, volt már ilyen, hogy esőbe voltunk, kint dedikáltunk, ott voltunk, igen, aláírtunk, kicsit megáztunk. Nem volt ezzel baj, tehát kimegyünk, nem zárjuk magunkat el hermetikusan, nem erről van szó. Csak az embernek a kedve más, tudod, amikor süt a nap, és 23 fok van, és egy szál pólóban ott állnak a csajok, és tudod, hogy bármelyiket megkapadnak. De hogy... nem, mindig ez van, így is ez lesz. Kimegyek, ott látom, állnak a csajok, iszonyú csinosok, és tudom, hogy Balázs bármelyiket megkapadna. És ez nekem olyan jó lesz. Átnéznek mögötted, és azt mondják, igen. Szia Balázs, szia, te már pont visszaintegetnél. De néha beleugrok egyébként a nézés vonalába. Jani, ne arra, hogy arrébb nem látjuk a Balázs. Dehogy is, ne, érted is, oda vannak mindig. Haj, hozod ezt a BKV-val közlekedő jégeralsóban, alvó ilyen loser figurát, azt közben vagy zabálnak a csajok, úgyhogy... Hát most ez érted. Vannak hibái, az egyik a sárpod. Ennyi. A sárpom. A sárp Walkman-ed, amivel még mindig van. Ezt. Szóval... Te a főétkezés, vagy én pedig egy kis apró kis finom praliné. Így van, egy kis praliné, vagy az utolsó legfinomabb falat. Belga csokival, de... Szóval nem tudom. Remélem, hogy jó idő lesz, mert szeretném. Sopronban tessék verőfényes napsütés. Akkor ennyi. Ez lehet, hogy csak minket érint. Itt lokális felhősödés van. Jó a szó, nagyon jó a szó. Köszönjük annak, akiktől tanultad. Szerintem egyébként tényleg erről van szó. Délutánra azt mondják, hogy már 20 fok körüli hőmérséklet. Az jó. Itt Pesten is. Egyébként tényleg nincsen hideg. Tehát én is reggel úgy jöttem el otthonról, hogy nem mondom, vagy belerohadok a kabátba, mert vastagabbat veszek föl, vagy pedig jövök a szokásos vékonkába, és megúsztam a vékonkába. Egyébként én a hétvégére is szeretném, hogy ő idő lenne, ugyanis csak mondom, vasárnap, Noé állat otthon, boxer majál is. Na. És boldog-buldog buli. De egyébként tényleg így van, és egyébként meg csau-csau meg Káne Korzó találkozó is lesz, ez egy nagyon jó kis program azok számára, akik szeretik az állatkákat, szeretik őket simogatni, kutyimutyizni és a többi, természetesen a többi állatot is meg lehet nézni, az ideális körülmények között vannak az állatotthonban, én is ott leszek. Az jó. Ott lesznek Krisztás barátaim is, remélem te is ott leszel, remélem Zsűr is ott lesz, remélem Anna is ott lesz, remélem az összes, a világ összes kutya barátja ott lesz. Figyelj, nagyon fogyunk, tehát most Feri nincs, ma még mindig nincs, Laci még mindig nincs, Juli már nincs, kivontam a forgalomból tegnap óta, mondtam, hogy ne jöjjön be, mondta, hogy kis megfázás, allergia, mondta, jó, nem, mindig ez vagy, csak nem kis biztos, megfázás. Hogy ő beteg, de nem baj. Okay, biztos, Májuli sincs, értjük. Biztosan megyünk, Májuli sincs. Úgyhogy négyen maradtunk. Négyen vagyunk. Bujocskázunk. Székfoglaló.
Valami játék? Szóval fogyunk. Nagyon már. Feri továbbra is beteg van. Tegnap SMS-eztem vele. Hát nem tud nyelni. Nem egyszerű. Szegénynek fáj a torka, nem tud felkelni. Folyamatos öblítésre szerintem van állítva a klotyó. Igen, hát az ott kiakasztották az úszót, és az pörgött. Hát ezért az... érdemes egyébként beige színű folyanszat venni, és nem fejére. Remélem átalányban van a vízórájuk, akkor nagyon megugranak. Ha most köbméterre fizetik, akkor az most nagyon megugrik. Szóval, hát igen, megfogyatkoztunk, de írtam a Ferinek, nem baj. Jövő hétre kell ott okénak lenni. Nem hagyhatjuk cserben a debrecenieket, miskolciakat, győrieket, fehérváriakat, pécsieket. Úgyhogy legyen oké, jövőre maradjon otthon ma, maradjon otthon holnap, pihenjen, aztán jövő héten indulunk. Úgyhogy mindenki, könyörtelen vagyok. Nincs ezzel. Aki betegséget látok, az szabotálom. Ilyen és nem engedem nincs be ezzel másra. Gond, behoznám egyébként a szívacsodat is, hogy végre használod a sajátodat, ki tudja, ki. Ja, föl is tetted? Hát persze. Ja, azt nem. Viccelsz? Igen, szóval ez az ebola. Feltettem, aztán fölraktam a mikrofonra is. Nem érzed rá? Kis sapkát húztál először magadra, és aztán a mikrofonra is feltetted. Kis Marci. Na mi volt? Jött az ember? Milyen ember? Milyen ember? Hát aki be akar eléd állni a sorba, és két napja vadászol rá, hogy végre helyre tedd, és életed nagy pillanatát megéld, amikor kiállsz magadért, helyre teszed, és megveregeted a vállad, én adok egy puszit, hogy végre helyre tetted azt, akit már helyre kellett. Már különböző időpontokkal játszadozok, hogy egy kicsit előbb érek oda, kicsit később érek oda, pontosan akkor érek oda, amikor egyébként szoktam, és nem jön. Nem tudom, hogy hol van. Nem jött? Nem. De lehet, hogy tényleg hallgatott minket. Hát vagy ő is berotásodott, és azért otthon maradt. De lehet, hogy ez is, hogy hallgatott minket, tehát én azt gondolom, hogy ez így tök jó. Tehát olyan jó üzenet van, hogy meghallgatott minket, megrettent, és azóta egy másik pékségbe jár. De minden reggel úgy örök, hogy hogy rontom az üzletüket. Igen, hát ha most kiállsz magadért, hát ha most helyre teszed azt, nem? Aki nagyon megérdemli, mert mindig félrelökött, a kicsi kis tested arrébb gurult, visszapróbáltál jönni, ő megint félrelökött, és várom, hogy végre most helyre. Na, de akkor legyen most egy másik fura embertípus előjövő, mert ilyen is van. Ma is láttam megint egyen, ők is egyébként standard formák. Azok, akik látják, hogy van bent ülőhely egyébként a pékségben, vagy ez lehet egyébként bármilyen vendéglátóirodai egység, látják, hogy van bent ülőhely, de ők még nem vásároltak. Viszont hosszú a sor, ezért mit csinálnak? Gyorsan leülnek, lecucolnak, leraknak mindent, közben egyébként a sor egyre hosszabb lesz. Ez gyorsétterem? Bármi. Igen? Bármi, de ez elsősorban mondjuk itt egy pékség, ahol ráadásul két asztal van, tehát hogy igazából olyan sok hely nincsen arra, hogy leüljön az ember, pont annyira van, hogy odamész, gyorsan felhörpintesz egy kávét, leteszed, visszateszed, megköszönöd, azt elhúzod. Na és ők azt csinálják, hogy látják, hogy van hely, gyorsan oda lecuccolnak, leraknak mindent, de még nem vettek semmit. Picit kifújják magukat, hú, de jó, oké, megvan a szék, megvan az asztal, akkor anya, te menjél, és állj a sorba, és akkor hozzá minden. 10 percen keresztül megy a sor, mire odaér mama a pénztárhoz, megveszi, amit kell, akkor már benn vannak 20 perce. Oda megy apához, leülnek, megint fél órán keresztül övék az asztal. Hát nézd! Szóval, nem, igen, annyi, értem ezt. Nézzem, de én értem ezt az embert, hogy nekem ezzel nincs bajom. Nekem ezzel nincs bajom. Ilyet mi is csinálunk, hogy például a Benivel én nem állok be a sorba, mert a Beni nem szeret sorba állni, türelmetlen, hát nem neki van. Vikivel leülnek, én ott maradok a sorban, megkérem, hogy mit kérnek, és amikor ők leültek, és én végzek, akkor én oda megyek, és ők foglalják a helyet. Ezt nem tudom most egyértelműen adni. Ez egyes szintű csörbökés lenne, ha ezt a Tibi hoznám. Ezért kár, hogy bejöttem. Na, akkor megyek is. ezért kár volt, de fáradt. Nem. Szerintem az, hogyha valaki leleményes, és ő észreveszi. Tehát az nincs benne az etiketben, ez hogy az Einstein-dolás, ez jó. Csak a sorban állás után, a kaja megkapása után ülhetsz le. Azért ez nem egy olyan éttermi etiket, mint amiről tegnap beszéltünk, hogy várd meg, amíg kiszállnak a buszból, utána majd te felszállsz. Várd meg, amíg kiszállnak a liftből, te beszállsz. Az, hogy valaki bemegy egy ilyen gyorsétterembe, pékségbe, lát egy üres helyet, leülteti a feleségét, ők közben sorban állott várják. Ez figyelj, szemfüles volt, észrevettem. Képzeld el, hogyha egyedül vagy mondjuk, és egy gyorsétterembe vagy, ahogy ugye ahol ugye folyamatos a forgalom, tényleg arról szól az egész történet, bemész, kikéred a kajádat, leülsz, megeszed, visszateszed, elmész, csokolom. Most képzeld, hogyha egyedül vagy, és mondjuk nem ketten vagy hárman vagytok, és nem tud neked senki foglalni asztalt. Bemész, látod, hogy van szabad asztal, oké, rendelsz, bejön egy ilyen kétfős társaság, vagy háromfős, lefoglalják az asztalt, te meg ott állsz a tálcáddal. Igen, de neked 10 perccel azért, amikor te beálltál és odaértél. De nem, ha beállsz a sorba, az nem ugyanaz, hogy az asztalhoz ülsz. Tehát a szabad asztal az akkor kell. Tehát ezt most nem adom, majd kíváncsi vagyok, hogy
ki mit mond, mert szerintem a szabadasztal akkor érvényes, nem amikor te belépsz az étterembe, mert neked még sorba kell állni. A szabadasztal akkor érvényes, amikor te kiálltál a sorból, fogod a tárcát és körbenézel. És akkor kell, ezt mondom én is, te belépsz az étterembe és látszod két szabadasztal, de még 10 percig sorbálsz, az nem a te asztalod, azért mert láttál egy szabadasztalt. A leendő vásárlónak jár a szabadasztal, vagy pedig annak, aki már vásárol? Szerintem nem, hát szerintem azért a szabadasztal, tudod, aki azért a föld, aki megműveli. Igen, azért a nő, aki megműveli. Szerintem azért a szabadasztal, aki odaül. Tehát, hogy ha te belépsz az étterembe, vagy gyors étterembe, pékségbe, látsz egy szabadasztal, de hatan állnak a sorba, és utána ahhoz még mielőtt te kihoznád a kajádat, ott valaki ahhoz leül, az nem a te asztalod volt, azért, mert te megláttad, nincsen szemmel stoppolás, tehát ez a stipstopp, köpislogok, enyém az asztal, gyere ki a tálcácskáddal, és ott néz körbe, és ha ott van szabad asztal, ülj le. De hát a mi köze annak, hogy beléptél az étterembe, volt szabad asztal? Hát igen, csak semmi. Azt mondom, hogy ha vásároltál, akkor oké, idézve erre, hogy vásárol. Egy jogod van használni az asztalt, mert hogy vásárló. De ő is vásárol, hát neki valaki bent áll a sorban. Majd vásárolni fog. Hát vagy bent áll a sorban papa, mama meg a gyerek, vagy a mama egyedül, most nem akarok gyerekes példát hozni, mama egyedül lerogy egy szabadasztal. Meg ne is ragadjunk le a mamánál meg a gyerekek, mert akkor innen majd jön nem, a mozgássérültek meg. Azért, nem, jó, akkor leül egy gyengéllátó, és leül egy gyengéllátó, és beáll egy nagyot halott. Igen, és akkor igen, van velük egy vak is. Nem, én erre nem, én ezt nem adom. Tudod, hogy bajtárs vagyok a csatában, és melléd állok, és a hátamnak döntöm a hátadat, és küzdök veled a törökök ellen. Így van. Ezt most nem tudom adni, mert hogy engem nem zavar, ha valaki leleményes. Azt mondom, hogy de hülye vagyok, miért nem én vettem észre, szóltam valakinek, hogy üljön le. Tudod, ügyes volt, kiszúrta. Tehát ezzel nekem nincs bajom. Üljön ott 3 percet, papa meg álljon a sorba, vagy a fiú, vagy a teljesen mindegy. Az más, hogy amikor ketten tálcával elindultok egy asztal felé, és kicsit félrelök, és előbb ér oda, és akkor elindul egy kakaskodás, vagy te mondjuk ott voltál a tálcánál, és már tetted le, amikor hirtelen becsusszan, és leülik, leülik, aztán arra menik. Nézd már, pitymállik. Hogy leül, tudod, és akkor, vagy te odalépsz, és abban a pillanatban ő megérkezik, és benyúlásos, mint darnyi, érted? Igen. Benyúl az asztalra, és... Egyet a 100 másodperccel ővi az arany. Szóval ezt nem tudom adni egyértelműen. Tudod, hogy szívesen háborgok veled, de ez nem megadható. Ez egyes szintű. Ilyenkor egyébként nem is magamra gondolok, de alapvetően, mert egyébként kitérlek az élet árnyékos oldalára születtem, tehát nekem... Figyelj, ez itt aki az húzok el, tehát nekem ez így pont ennyi, csak mi van akkor, hogyha valaki tényleg benne áll a sorban, a nagy cekkerekkel, ő is arra vár, mondjuk, hogy a buszpályáról fel tudjon szállni, majd negyed óra múlva a buszra, de előtte még benyomnak egy törvényen. Hát ez egy túlélés. Hát ez egy giroszoshoz, ha beállsz, a Móricon, a hamburgereshez, ha beállsz, imádom a Móricon, olyan hamburgeres, olyan girosz csinálsz, megőrülök, annyira jó, nagyon sokat kajálunk ott is az, hogy ketten állnak a sorba, egy valaki közben leül, akkor ő az erősebb asztal. Kutya eszik? Erősebb kutya, hát még izé. Szóval így van ez. Könyörtelen világ, ez egy ilyen kicsi, apró kis lelkes Istenem, embernek, mint te vagy. Sodor a szél, ide-oda. Löktek ide-oda. Beléd tosznak, beléd rúgnak. Minden rohadt húzat kiránt a sorból, és arrébb lök. Tudod, ez könyörtelen egy világ ez. De tényleg, szóval ez nem mandinerezés. Hát igen. Ez nem. Ez erősnek kell lenni, le kell ülni, és tisztelni kell azért, hogy ő volt olyan bátor, hogy ő leültette a feleséged, és beállt a sorba, tudod? Tehát, hogy ez szerintem ez teljesen egyértelmű. Na mindegy, hát akkor így alakult. Igen. Ez jó, valaki megérte a megoldást, kérd Elvit erre, Jani. Ja, tényleg. Figyelj, mit görcsölsz az, hogy nincs szabad asztal? Nem a Mónival vagy, akkor nem, Móni nem tud leülni. Kérd Elvit erre, edd meg az utcán. Vagy arra gondoltam egyébként, hogy ez egy tök jó átidoló megoldás lenne, hogy vannak ezek a horgász hátizsákok, amikre rá van applikálva egy kis szék is. Biztos láttatok már ilyet. Viszed a kis cuccodat a hátizsákodba, de bárhol le is ülhetsz, mert kinyitható szék van az oldalára. Na, egy ilyet fogok venni. És gyakorlatilag mindig mindenhol van. És akkor ilyen a nevető harmadik. Na, mi van? Nincs hely. Nekem mindig van. Igen, kijössz az utca közepére, és ott is megtörténik majd benne az étteremben. Igen. Hogy állunk játékkal? Jól, Anna írta nekem, nézem. Jól. Tegnap játszottam Dettivel, kihúzták az egy percet, az a nagyon fura játék volt, de szerettem. Igen, jó. Jani volt. Játszott Józsival, Józsi kimondta. Reni elvérzett, akkor 2-1-re megyünk. Uh-huh. 2-1-re megyünk, ma beüthetjük a szöget a koporsójukba. Ennyi, és ennyi. Még akár lehet belőle egy tökéletes hét is. Hát, ja, nem, mert nem. 2-1, de hülye vagyok. Így de van. Majd lehet belőle a jövőben egy tökéletes hét, hányos majd valamikor. Voltál matekból? Hát, nem voltam túl jó belőle. Nem akkor hagyjuk az, akikre büszkék vagyunk. Hagyjuk a Gráf elméletet? Gráf elmélet, figyelj már a nevét. Mi ez a Gráf elmélet? Hát ezt kapták érettségét, már szörfelállátom, csak a nevétől. Gráf Zeppelin. Tessék, azt mondanám most valaki, hogy vagy megöllek, vagy leírsz nekem 3 mondatot a Gráf elméletről, meghalnánk? Én meg?
te hát, meghalnál? Szerintem... Három mondatot a gráf elméletről. Sajnos nem tudok, hogy diszgráfias. Ugye, hogy mennyire megdöbbentő? Hogy vannak az életek olyan területei, nyilván még ezen kívül nagyon sok, hogy azt mondja, három mondat a gráf elméletről. Te meghallottam, hogy a retteget gráf elméletet, Jézusom, mondom, szegény érettségiző. Hát miért bántják őket? Nem is tanultam, az mikor jött ez, vagy hívják? 89 után jött a Reálba, mert én nem hallottam róla. Ezt én sem tanultam. Akkor hiányoztam? Na, biztos valahol vártam egy szabad asztalra. Biztos áldogált, és nem értetted, hogy valaki a családjával miért ül le, miközben te ott állsz a kis kávéddal, és nem tudod meginni. Én sem emlékeztem erre. Jól van! Oké, drága hallgatók, jelentkezzetek játékra. Jó, aki ugye szeretne velünk játszani, ajándékcsomagot nyerni, megteheti. Jó, SMS-be lehet jelentkezni, arcoskodj nyugodtan, ketten vagyunk, bármelyikünket ki lehet hívni. Mi pedig jövünk a hírek után. 6:49, jó reggelt kívánunk minden hallgatónknak. Van, ahol esik, van, ahol fúj, nincsen túlságosan hideg. 10-13 fok az átlag hőmérséklet jelen pillanatban Budapesten, hol egy kicsit hűvösebb az idő, hol egy kicsit melegebb, de nincs nagyon hideg. Tehát nem kell nagyon fölöltözni, esernyőre szükség van legalábbis itt Budapesten. De kapjuk az SMS-eket, hogy például a nyugati ország részben Sopronban 7°C süt a nap, és gyönyörű. De jó nektek. Gyönyörű idő van, így van. De milyen stílszerű zenét sikerült beszerkeztél most, ugye? Látod, hogy együtt lélegzik a zene, a zenei szerkesztő, az időjárás, és hihetetlen. És Németh Lajos, tehát hogy egy nagy kommunában vagyunk. Egy olajozott gépezet, ahol minden egyes fogaskeréknek megvan a maga helye. Szinte láttam magam előtt Jerry Halliwellt, ahogy ott abban a kis tobban élete legjobb formámat ugrál, és csak föl-le, föl-le. Érdekes, én ezt nem láttam magam előtt. Na, megnézzük, hogy ki a mai játékosunk. A verhetetlen rádiós trió felkészült a harcra. Egy műsorvezető, 4 tiltott szó. Fekete, fehér, igen, nem. Felkészültél? Jól gondolt meg a választ. Halló, jó reggel! Hello! Jó reggelt, sziasztok! Hello, Petya! Jó reggelt! Hol vagy helyileg? Győrben vagyok. Na! Ó, ez egy fontos helyszín. Halom, érkeztem nem sokára. Megyünk, jövő hét csütörtök. Így van, május 15 Győr. Valóban, ott vagyunk. Nagyon jó. És helyileg hol lesztek? A Megyeháza téren. Ott. Egyszerűen kikerülhetetlenek leszünk. Nagyon szeretünk egyébként Győrben. Akkor ütközni fogunk biztosan. Hát, jó, gyere, ütközzünk, ott vagyunk. A nagy kedvencőim vettek, úgyhogy biztos kimegyek. De jó, jó, köszönjük van. Szépen. Viszünk egy csomó KP-t, készpénzt, 100 000 forintot naponta. Bizonyám, azt sokan szeretik. Viszünk ajándékokat, mindenféle klassz dolgot, úgyhogy gyere. Jó? Nagyon jó. Otthon még, Petya? Hát már Melóban vagyok. Melóban, jól van. Kivel szeretné játszani? Hát a Balázsra. De játszottam vicc, tegnap. Nem érdekes, nem kell fia az hallgató kérése. Engem is megszivatt, mint tegnap. Hát nem, tegnap én elvesztettem. Detti nagyon ügyes volt. Kihúzta az egy percet, kerülgette a csapdákat. Nagyon jól játszott, ügyes volt. Azért mondom, az nekem is nagyon jó lesz. Ja, az neked is jó lesz. Ha viszont esetleg nyerek, amire mostanában nincs túl nagy esély, a statisztikán meglehetősen rossz, akkor 3-1 és beütöttük a hetet. Nagyon jó. Hallod, Jani? Nagyon jó. De ez nem lesz. Holnap rád marad majd. Ne, tedd boldoggá, Petyát. Na, mehetünk? Mehetünk, persze. Jani? 3, 2, 1, fire. Petya, mivel foglalkozol? Őrködöm egy cégnél, Győrben. Cégnél dolgozol? Azt mondd. Persze. Kicsit rosszul hallom. Mindenféle jó csinálgatunk itten. Úgyhogy kemények vagyunk. Az mit jelent, hogy mindenféle jót? Konkrétabban, hogy mivel foglalkoztok? Autóalkatrész, vagy begyártatok valamit? Mit csináltok? Hát most konkrétan ilyen építkezési cuccokat őrzünk, védünk, úgyhogy... Ja, őrzés-védés? Persze. Kemények vagyunk. Te biztonsági őr vagy? Persze. Van fegyvered is, meg kutyád? Hát kutya nincs, kutya otthon van. Milyen kutyád van? Sajnos nem, egy boxer. Szereted? Hát brutális egyfajta. Persze, amúgy imádom. Persze, nem jönnek be tőle azok, akiket nem várok. A francba kimondtam. Így van. Ott volt a nem jönnek be, akiket nem várok, de már előtte is voltak véleményes helyzetek. Én nem hallottam, Jani azt mondta, hogy igen, vagy legalábbis jelzett. Én már kétszer éreztem előtte, hogy ott volt egy igenis, még egy nem. Igen. Most komolyan, nagyon lazán elbeszélgetetek, tök jó volt, tényleg. Kicsináltáktuk a szabályokat. Régi haverok, ha találkoznak egy sör mellett, valahol összefutnak. Hát gondoltam, hogy ha nem stresszel, akkor biztos nem fogom kimondani. Szép folyt, Bali. Így van, Csér.
csak magad, hajrá! Te rohadék, miért nem tudod azt mondani, hogy szép volt, Bali? Miért fáj ez neked kimondani? Cuppany rá magadra! Na jó, majd ezt csütörtökön megtárgyaljuk, majd kiviszem a kutyust. Milyen kutyus, azt mondtad, Rottweiler? De boxer. Boxer. Jaj, figy, de kár, hogy nem leszel itt fenn Pesten. Hozzad nyugodtan, boxer de ott vele. De ti jöttök Győrbe. Hogy? Megyünk Győrbe. Megyünk csütörtökön. Okay. Jó, nincs ajándékcsomag, és ezzel behúztuk a hetet. Yes! 3-1. Okay. Ha hallaná Feri, ő is milyen büszke lenne. Bizonyám. Hát sajnos nincs a Feri, pedig öt választotta volna. Petya, sajnálom, hogy éjjutottam. Köszi a játékot. Jövő héten csütörtökön Győrben találkozunk. Oké, sziasztok. Hello, ciao. Kicsit megutált. Ne. De kicsit azt éreztem. Egyébként de. Ugye? Kicsit azt éreztem, hogy egy hallgató a kevesebb. Na, de most, hát most miért fáj neked azt mondani, hogy Bali szép volt, vagy tökügyi vagy? Miért kell belőled úgy kihúzni? Én szét ajnároználak téged, ha nyernél. Miért nem tudod azt mondani, hogy jó vagy, Bali? Beütötted a szöget, Bali. Ki csináltad őket? Miért nem tudsz valamit de figyelj, mondani? Mert azért, nem tudsz örülni ennek a dolognak? Mert hát nem is nyálaznak elegen, legalább én ne nyálazzalak már, érted? Viszem a hátamon. Én a kivétel erősítő szabály vagyok, érted? Nem, mint hogy ez osztana szorozni, nem ugyan öregült vagy, mint mindig. Viszem a hátamon a csapatod. De nem, jó vagy. Ezt jól csináltad. Figyelj, megírom most SMS-be a Ferinek. Biztos bemannál a telefon a WC-n. Írd meg neki, hogy nyertünk. Na, oké, most mindjárt. Írd meg neki, hogy nyertünk. Jó? Hát de figyelj, fontos győzelmek ezek. Mondja, hát olyan rosszul állunk, mint az állat. Megnézem, na az R-nél van bent, mint rottyantós. Jó, amíg megírod. Jó, addig jönnek újra a legfrissebb hírek. Holnap még azért lehet nyerni, természetesen, de már 3-1 van, úgyhogy ez a hét a miénk. Mi pedig jövünk a hírek után. 7 óra múlt pontosan 10 perccel. Hello mindenkinek, jó reggelt. Drága hallgatók, itt vagyunk. Most már kezd sütni a nap Budapesten is. Nagyon jó, nagyon jó. Itt már kifejezetten derült az ég, és ettől a mi kedvünk is felderül. Most se hallottam. Remélem, hogy ahol eddig esett, ott is kezd kisütni. Futókis zápor volt, vagy egy ilyen esti vihar? Vagy mi volt ez? Mert viharnak hosszú ideig tartott, zápornak zivatar volt, zivatarnak nem volt jó. Mi volt ez? Tudja, tököm, nem értek hozzá. Ugye? Én sem. Csak esett, és nem volt jó idő. Viszont most már kezd sütni a nap. M1-es kivezető mérnek a Jarrók a szokásos helyükön, mérnek az M1-esen szintén, a 144-es kőnél, Lébény után Hegyeshalom felé, ezt Ádám küldte nekünk. Lébény. Megyek oda egyébként a győri kitelepülésünk napján. Most néztem meg a buszjáratot. Igen. Megnézem, nagyon szép románkori templomjuk van. Gyönyörű. Menjél. Elviszel majd? El. Persze. Ha tudlak és ott vagyok, akkor igen. Tényleg áldobsz? Tök szívesen. Te jó fej vagy. Hova? Mikor? Akkor... Győr az, várjál, a csütörtök. Csütörtök, igen. Szerintem Győrbe lemegyek előző este, ha az jó az neked, akkor előző este el tudlak. Te jó busz a fél után. Óra, hát az a veled, lehet, hogy mínuszba fogunk oda. Előbb érünk oda, mint ahogy elindultunk. Ennyi. Elindulunk 14 óra 8-kor, és 14 óra 6-ra ott vagyunk. Egy csomó szabad időt köszönhetsz majd nekem. És előbb érek vissza Győrbe. Szívesen elviszlek. Tök jó. Nem tart sem eddig, de nem várlak meg, az nem baj? Nem. Jó? Majd visszafelé busszal jövök. Gyönyörű az a templom, mindenkinek ajánlok. Jó, jó. Nézze meg. Nézd meg. Mennyit matadsz ilyenkor egy templomnál? Más akarod megvárlak? Más, annyit nem várok. Bár, de addig elintézek egy-két e-mailt meg telefont. Jó. Szerintem jó. Megvárnak. Meg ha az esetleg segít, akkor kiszúrom az egyik gumidat. Kereket cserélsz, érted, hogy ne alibizd már ott. Csinálok rólad egy ilyen álszelfit a templom előtt, ha akarod. Jó, úgyse tudok normális. Rájöttem, hogy nem tudok normális selfit csinálni. Tényleg. Próbálkoztam már, most az elmúlt hetekben, mindenfelé, merre kirándulgattunk, próbáltam csinálni. Egyszerűen nem egy. Vagy azért, mert akkora a fejem, vagy azért, mert rövid a karom. Érted? Tehát egyszerűen nem tudom magamtól elég messzire eltartani a telefont, és ezért általában a fejemen kívül nem látszik benne semmi, csak az, hogy én mosolygok, meg vigyorgok, meg fokhias vagyok, meg szarkalában van, meg táskás. És hogy csinálod a fotót? Hát arra a funkcióra állítom a telefonomat, és utána pedig megpróbálom megnyomni a gombot. És utána visszanézem? A hüvelykaj ujjammal, igen. És csinálok legalább 20-at. Eddig még egy se sikerült. De miért nem csinálod úgy, hogy látod magad? De úgy csinálom. Látod magad úgy a képernyőn? Csinálom, de egyszerűen nem tudom beállítani, mondom. Hát van nektek olyan funkció, amivel átnyomod, hogy láss saját magad? Hát meg tudod fordítani a képet? Tudod, hogy ebben az évben hány szabadalmunk volt? Felfoghatatlan lenne a szám, ha mondanám. Nektek ott az erős sötét oldalán. Persze, van. Hogyne van? Volna. Hogyne volna. Mm. És nem tudom, egyszerűen szerintem rövid a karom. Ez lehet az oka. Csak ez az oka. Vagy pici az objektív. Hát, adok neked egy normális telefont, ezt fogd meg, és akkor ez csinálom. Figyelj, lébénybe adná oda a tiédet majd. Jó. Jó, és akkor azzal megcsinálom. Jó, figyelj, ha egy órát matacod, botorkálsz, kiabálsz ott, hogy ha-hó, ha-hó, akkor szívesen megvárlak. Jó? Jó. Tök jó, meg is dumáltuk. Csak szóljál majd.
Mindenképpen szólok. Tehát, hogy Bali holnap lébény. Tudod, hogy mázen fogok attól, hogy hétfőtől. Tudom, már hétfő, Bali, szerdán lébény, Bali, kedden, Bali, szerdán lébény, de várj még három nap, Bali, szerdán lébény. A pénzzel, amit megspóroltam, az a buszjegyen. Igen, ugye azért szerdán, mert hogy csütörtökön vagyunk Győrben, és ami mindig előző délután járja a várost, úgyhogy azért mondok szerdát, de a győri helyszín az csütörtök. Megyeháza tér, jövő héten csütörtök. Debrecen, Miskolc, Székesfehérvár, így indulunk, vagy így indítjuk a turnét, jövő héten, hétfő, kedden, szerdán. Győr, és végül jövő héten pénteken Pécset zárjuk majd a Nagy Lajos Király útja és a Bajcsi-Zsilinszky utca sarkán. A parkolóban leszünk, ez a 2011-es és 2010-es helyszínünk egyébként. Úgyhogy jól belátható helyen, és jól bevált helyen szeretjük. Egyébként mint az 5 napra megvan már a program, tehát tudom már, hogy hova megyek, illetve nem most hazudtam, ezért utólag is elnézést kérek, mert hogy Debrecenbe stadion, azt mondja, hogy Miskolcra még nincsen meg, Fehérvárra még nincsen meg, Győr mellé megyek majd ugye Lébénybe, Pécs pedig a tévétorony. Figyelj, egy ha még egy termet is mondasz mellé, egy Michelin kalauz vagy. Egy komolyan mondom. Tehát a tévétoronyban van például Pécset. Élő programajánló. Nem baj, oda nem megyek veled? Nem. Jó. Azért jobban is megálltasom. Ugye? Főleg a kevés. Szívesen szórakoztatnak Lévényi még vissza, de a pécsi tévétornyot azt szerintem kihagyom. Na nézzük, mit írnak még a hallgatóink. Vitnyét kistérségében egy teherszállító lovaskocsi felborult, az útburkolaton szétszóródott trágya nehezíti a közlekedést, de Ilonka és Józsi bácsi a helyi takarítóbrigád megkezdte a megtisztítást. Várhatólag délutára ismét járható lesz. Írja nekünk Tibi. Budán már kukucskál a nap, üzeni Szala, mérik nyúl belterületén Fehér Szeádból a Győr felől érkezőket, ezt Atti küldte nekünk, és Pécs nyugati határa városból kifelé Fehér Skoda kombiból mérnek, ez pedig a 200-as küldte nekünk. Köszönjük szépen. Mondani akartam neked, nektek, kedves hallgatóink, természetesen egy nagyon tanulságos kis történetet, nagyon rövid lesz, ígérem, mert picit specifikus a történet. Most annak örülnek nagyon a budapesti és környékbeli mászók, hogy megnyílt egy új mászó hely, gyakorlatilag a város szívében, a Kisváb hegyen, egy kőfejtőben. 3 éven keresztül dolgoztak rajta azok a mászók, akik ezt kitalálták, hogy ott legyenek mászóutak. Március közepén adták volna át, kész voltak az utak, aztán összesen gyakorlatilag 22 útról van szó. Szuper hely, tök jó a közlekedésen, nagyon szép helyen van, város közepe. Ilyen az egész, mindenki örülni fog neki. Március közepén nyílt volna meg, aznap ellopták az utak felé. Gyakorlatilag a beszerelt standoknak, meg nitfüleknek egy részét valaki egyszerűen elemelte. Ez fentről az utak, ez a sziklautat jelenti? Így van, hogy így van. Hát tudja. Gyakorlatilag vannak ilyen nitfülek, beépít mindenféle eszközök azért, hogy biztonságosan tudjál mászni. Uh-huh. Megfelelő eszközökkel, meg stand helyek, ahol rögzíteni tudod magad majd ereszkedés közben, vagy a mászás végén. Na, és a lényeg az, hogy valaki ezt kiszúrta, megvárt, amíg szépen kiépítik az utakat, és az átadó előtt szépen beereszkedett, és a felét ellopta. Nagyon jó. Emiatt most nyitották meg. De hát ehhez profinak kell lenni. Igen. Tehát ez valószínű valaki olyan ment, aki... Hát vagy mászról aki van szó, vagy alpinistáról. Igen, vagy és ezeket kiszedegette a kőbe ütött... Csavarral vannak rögzítve, aha, és akkor nitfüleket le lehet szépen emelni róla, meg azokat a karabinereket, amik a standol rögzítési pontként van a föltéve, azokat is, hogy szépen le mekkora a kár? Hát a hatalmas károja volt. Ez hogy érez most ide? Értem a kérdése, hogy érez most ide. De hogy és akkor most csúszik a megnyitás? Nem, most gyakorlatilag ez ugye március közepén nyitott volna meg, ehelyett most nyitott meg, így is nagyon örülünk neki, én a hétvégén megyek is feltérképezni. Megnézem, marhára örülök neki, mert tényleg nem kell messzire utazni. Az ember tényleg csak felmét, tudom én a Moszkva térig, és akkor onnan fel lehet az Istenhegyi környékén, mondom Kisváphegyről van szó egészen pontosan. De hogy basszus, milyenek az emberek. És hogy ráadásul rátapintottál a dolognak a lényegére, hogy ez az ember, ez valószínűleg úgymond szakmabeli lehetett, szégyelje magát, rajta le mind a két keze, meg a lába is. Hát jó, akkor ti falmászok se vagytok jobbak. Nem. Akkor igazából. Tehát itt lopkodjátok egymástól a szerszámot. Igen. De hihetetlen. Akkor most nem másztok egy ideig. De, mert most átadták, tehát hogy most már tudunk mászni, csak nem mászhatunk volna mondjuk március közepétől. Ilyen ez az ország. Lesz, nem tudom, de hogy ez az ember ilyen volt, az biztos. Nem is lesz meg, mi? Nem. Ő ugye megint össze kellett kalapozni egy rakás pénzt. Összeszed egy ilyet, mennyibe került? Tehát ő ez most mennyi? 10 ezer? Én nem értek hozzá. 10 ezer forint? Nem. 100? Több 100 ezer forintnyi értéket vitt el. Tehát aha, ezek nem olcsók, ezek az eszközök. Tehát ezeket utána el tudod adni, vagy mit csinálsz fel? Ő fel tudja használni mondjuk adott esetben a saját utak építésénél, vagy éppenséggel eladja valahol. Na mindegy. Szomorú történetek ezek, Jánosom. Na, mindegy. Zsebkendő.
Na, egyre menőbbek a panel lakások, amióta felújítják őket, ezt mondják a csehek, akiknek már a 40%-a úgy véli, hogy ez az ideális lakóforma. Kérem szépen, ideális lakóforma. Egy prágai közvélemény kutatóintézet idén tavasszal készített egy országos felmérést, miszerint a csehek 40%-a úgy véli, hogy az ideális lakás a városok peremén épül felújított lakótelepi panelházakban találhatóak. 2001-ben készített hasonló felmérésben ezt a vélemény mindössze a megkérdezettek 16%-a vallotta, azóta ez a szám felkúszott 40%-ra. És az ingatlan kereskedők azt mondják, hogy meg tudják erősíteni ezt a fajta közvélemény kutatást, mert hogy szeretik a csehek egyre jobban a felújított panellakásokat, és a panellakások társadalmi elismertsége valóban megnőtt, mondják ezt a csehek. A lakások többsége ugyanis fel lett újítva az utóbbi években, és új hőszigetelés, új ablak, új színek, és hát a házfelújításokat a cseh állam is támogatja. És azért növekszik, mert elfogadhatóak a lakásárak, jó a tömegközlekedés, kielégítő üzlet, vendéglő és iskolahálózat van a környéken, óvodahálózat is, kulturális a kínálat is bőséges, tehát a csehek egyre többen, egyre szívesebben költöznek panel lakásba. Aha. Ez egy érdekes dolog. Jól hangzik, de akkor itt nem arról van szó, hogy a környező infrastruktúra nagyon jó? Nem, hát itt sok minden számít ebbe bele. Tehát jó a környező infrastruktúra, jó az, hogy társadalmilag egyre elismertebbek a panellakások, felújították. Hát ami a kutatásban benne van, sok szempont alapján, vagy sok tényező alapján tevődik ez össze. Hát akkor miért szeretik a csehek a panellakásokat? Akkor náluk nem ugyanazok építették, akik nálunk. Valószínűleg, mert itt én még megmondom nektek őszintén, én jó szót a panelről még nem nagyon hallottam. Laktam én is panelben, tehát hogy tapasztalatból mondom azt, hogy már mi nem a nagy klasszik 10 emeletesükben laktunk, hanem csak egy 4 emeletes, pontosabban egy 5 szintűben, mert hogy magas földszint is volt, lift meg ugye semmi, és igen. Hát azért enyhén szóval voltak kellemetlen tapasztalatok. Na, hát pont ennek akarok utána járni, vagy ennek járunk utána, hogy azok, akik panellakásban élnek, és nem csak Budapesten, számos helyen, nagyvárosokban, tényleg nagyon sok helyen van panellakás, változott-e a megítélés? Tehát végezzünk akkor mini kis szociológiai kutatást. Hogy gondolkodnak azok, akik panellakásban laknak? Tehát mi jut eszedbe arról, hogy panellakás? Te is laktál panelban, én is laktam panelban. Ugye itt a társadalmi elismertség szerintem azért az még nem lenne 40%-os, de volt ez az úgynevezett panelprogram, ahol tényleg láttál megszépülő panellakásokat, hőszigetelt panellakásokat, ablakcserélt, nyilászárókat cserélt panellakásokat, vagy nyilászáró cserén átesett panellakásokat. Tehát javul a dolog. Teljesen rendben vannak. Egyébként nálunk is, a környékünkön ugye ott van például Havanna, ott van a Csantvári, ott is lehet látni nagyon szépen beburkolt 10 emeleteseket, amik egyszerűen már jól néznek ki, mutatósan. Azt tudod, hogy a panel programban felújított lakások jobban penészednek? Nem mondom. De, tök nagy csavar. De csak a cseheknél. Nem, nálunk. Na, büdös van. Tudod miért? De azért, mert sokkal jobban zárnak a nyílászárók, nincsen igazán jó szellőzés. Így van. Sok esetben ezek a nyílászárókban nem építenek be ilyen kis szellőző. Igen, leszigetelték őket, beszorul a pára, és elkezdett penészedni, annyira jól szigetelték. Ezt meg lehetne oldani többszörű szellőztetéssel, de hogy a hőszigetelt panellakásokban sokkal nagyobb a penészes érés, vagy a penészek aránya. Vagy a penészes falak aránya. Na, tessék, azt mondja neked valaki, hogy panellakás. Hagyjuk most a cseheket, nézzük, hogy mi van Magyarországon. Mert szerintem nem ugyanez a helyzet. Tehát aki panelban lakik, 10-ből 6 azonnal költözne, nem szereti, és soha többet nem akar visszaköltözni. Legalábbis véleményem szerint tök más helyzet, mint a cseheknél. Nem? Zsül. Tehát Zsül nagyon bologa. Mi jut eszed arról, hogy panellakás? Figyelj, kajaszok. Most nézzük először a rossz oldalt. A föl kéne írni egy listát, a rossz oldal, jó oldalt. Jó, addig gondolkodom a jó. Jó. Kajaszag és zóbégatás. Ez a kettő. Tehát, hogy állandóan kajaszag volt, mert valaki mindig főzött a lépcsőházba, vagy ha nem a mi lépcsőházunkban, akkor a mellettünk lévő lépcsőházban. Nálunk a lakásban főztek, nálunk a lépcsőházban főztek. Nálunk nem főztek. De nálunk a lépcsőházban is volt felállítva néhány csíkos parhelt, és ott tolták. Hihetett le panel lakásban. Én nagyon sokat húztam le panelban, elég sokáig laktunk ott, de nálunk sosem főztek a lépcsőházban. A lakásokban annál inkább. Mindig a klotyonkon keresztül jött fel, mert ott volt egyébként a szellőző rendszernek a központja is, és akkor így egymás fölött voltak a WC-k, és ott jött fel állandóan kajaszag. És mindig tudtam, hogy mikor volt odaégetve, mindig tudtam, hogy mit főznek, mindig írtam, na ma paprikás krumpli, na ma odaégett a tejber is, mindig tudtam. A másik pedig az óbégatás, hogy mindig valaki óbégatott. És ugye a falak meg olyan minőségek voltak. Mi kellett az óbégatás nálad, mert ez kicsit múlt századi a szó. Hát kamarjál! Ha ne add, ne add már oda! Add már oda, ne a sort is hozzál! De ne add, hallod? Állj már meg! Mondd meg!
na kb-hez. És mindig volt valaki, aki üvölte. Igen, nekem is nagyon sok emlékem van panellakásról. Tehát, sorolni. De akkor nézzük meg, mondok még párat, amiről szerintem beugrik, hogy panellakó voltam én is. Van az a lakótípus, és innentől kezdve 10-ig tudnék beszélni a panellakásról. Aki egész hétvégén, vagy hétköznap nem csinál semmit. Dolgozik, jön, megy, neveli a gyereket. Szombat reggel megriad, negyed hét tájékáron, ránéz az asszonykájára, és azt mondja, fúrni kell. Megvan? És megmagyarázhatatlan okból kifolyólag sosem tudtam dekódolni, hogy mit tudsz felfúrni 7 órakor, amit nem tudsz felfúrni 10 órakor. Miért kell beüzemelned az ütvefúrót 7:30-kor, amit miért nem tudod beüzemelni? 10:30-kor fúrni kezd. Megvan ez a lakó? És üzemszerűen vagy szombat reggel 7 órakor, vagy vasárnap reggel 7:45-kor elkezd valamit fúrni. Ismered ezt a típust? Persze, hogy ismerem. Ráadásul ugye olyan minőségek voltak a fajok, vagy olyan jellegűek voltak, hogy ugye gyakorlatilag a hangot, a szagot, a szelet, mindent átereztetek, viszont ilyen két emberes makitával lehetett csak nekiesni, ilyen bontok kalapáccsal, mert nem lehetett egyszerűen megfúrni. És a panellakás egyik nagy gyönyörűsége volt, hogy sosem tudtad lokalizálni, hogy honnan jön. Elindultál a lépcsőházba, hogy megkopogjál, és soha nem találtad meg. Mire megtaláltad, abba hagyta. De akkor se tudtad egyértelműen letámadni, mert már ott álltál az ajtó előtt, és szentül meg voltál róla győződve, hogy ő fúr, akkor hirtelen máshonnan hallottad meg. Igen. Akkor elindultál a másik irányba. Persze, mert nem egyszerű fúrás hang volt, hanem mindig ütvefúrás. Igen, csak ütvefúra üzemmód. Erre elindult a radiátorposta, megvan? A radiátorposta, valaki elkezdte ütni a saját radiátorát. Igen. Csak erre már 7:30-kor ekkora fejjel feküdtél az ágyadba, hogy miért nem mentek az anyátokba, mindannyian, ahányan ütitek a radiátort és fúrtok, igen. De leginkább aki fúr, majd elkezdett valaki visszazenélni, és abból meg... Igen, és kijött belőle egy ilyen, hogy hívják, Csinkórea. És abból egy ilyen latin táncest kerekedett, nem? Nem így van? És elkezdenek dobolni. És akkor beszállt a mama, beszállt Ilonka néni, beszállt az első emeleten Piroska néni, és mindenki ütötte a csövet, pedig ott feküdtél kamaszként, hogy csak aludnál. Hagyjatok aludni. Csak semmi más nem akarok, csak aludni. Egy csöndet szeretnénk, mert hétvége van. Fölkeltél 10 órakor, és néma csönd. És senki. Egész nap semmi fúrás. Amikor már nem tudtál visszafeküdés, nem tudtál aludni. Majd vasárnap reggel újra indul. És hogyha belegondolsz, ha radiátor csapkodásnak, ütögetésnek, a radiátoron keresztül való üzengetésnek semmi értelme nem volt, mert soha nem. Tehát az, aki fúrt, az nyilván nem hallotta a radiátornak az ütögetést, mindenki más hallotta, és egyébként mivel olyan csővezetékrendszer volt, gyakorlatilag mindenhova elment a hang, tehát fogalmad nem volt, hogy valójában megkapja az üzenetet, idézőjelben az üzenetet, akinek szánod. Mindenki más viszont hallotta. Mindenki más hallottam. Ez kicsit olyan volt ez a én nem alszom, nem tudok aludni, nem tudok pérni, mert ez a szemét itt fúr, ne aludjon senki más. Erősen dohányzó alsó lakó megvan, a WC-n keresztül jön föl, az vagy alulról, vagy fölülről, vagy a negyedik tömbből, vagy valahonnan. Olyan masszív, tudod, az a beégett nikotinszag, amikor a te fehér tapétád a WC-be sárgulni kezd, annyira erős a nikotin. Feljön hozzá némi harákolás is természetesen, lehet hallani, hogy köhög. Beülsz a budiba, és egyszerűen csípi a szemedet, tudod? Plusz, ugye a WC-knek megvan az a sajátossága a panellakásban, hogy 3 emeletre hallod, hogy valaki alattad. Tehát ott valahogy vékonyabbak a falak, mint a többiben. Beülsz, és hallod, hogy szenved, nem szenved, elég rostos, nem elég rostos, minden. És erre mi jön még rá? Az általán említett óbégatás. Mert hogy benn van a WC-ben, és akkor kiabál ki a konyhába. Röccse meg a burkát! Kovászosat rakjál mellé már! Döbbenet. Tehát már azt se értem egyébként, hogy néhány panellakásban, tömbökben, miért nehéz a szórólapot bedobni a postaládába? Tehát vannak ezek a szórólap tengerek, igen. Hogy ott a lakó a hibás, ezt nekem sosem sikerült megfejtenem, amikor mentem valakihez ismerőshez bárhol. A lakó a hibás, aki vagy a bedobó a hibás, vagy a házmester, nem tudom, emlékszel, van ez az ingyenes szórólap, ami így úszik a padlón. Igen. És annak egy tömbbe valahol lerakják kultúrát. Belőki az ajtót, és így 50-ig bedob. És bedob a padlóra. És aztán az ott ugye úgy pár napig, amíg nem jönnek a lépcsőházat takarítani, az ott úszik. Aztán masszív kutyaugatás, az mondjuk van a kertes házban is, de ha van egy bolond kutya a lépcsőházban, akkor meg vagy lőve, nem? Az is olyan, hogy
Szóval én nem értem a cseheket. Nyilván vannak már szebb panellakások, például a Kiszteli részen, most, amit felújítottak, napelemes. Nagyon szép. Tehát vannak szépek, római, Pók utca, mint a második kerület, 11. kerület. Tehát vannak tényleg szépek. De azért az egy külön atmoszféra. Én nem tudom, a cseheknél van-e ugyanez. Nem tudom, most megkérdeznék egy csehet, hogy neki ők ugyanígy építették a panellakásokat, érzik a szagokat, hallják hangokat, hát, nem mondanák? Besörözték, beknédliznek szerintem, ott azért ott is vannak ilyen vircsaftok. Erkélyen kiállós üvöltözős. Ja, Istenem, a legjobb, szellőztetni akarsz, kintjött az ablak, abban a pillanatban leállazik, hogy érted, az erkélyen alattad szintén dohányoznak, illetve leóbégat a gyereknek a játszótérre. Imádom. Nem állsz fel! Nem állsz már fel! Megmondtam, hogy összetöröld magad, akkor még meg is verlek. Igen, és mondok még egyet, ami beugrott. Csak szigorúan fölötted lakik a viráglocsolós. Megvan? Ja, igen. Muskátlia van. Ellenállhatatlan vágyat érez, hogy úgy locsolja meg a muskátlikat, hogy 40 literre többet locsolja, mint a szerencsétlen muskátli fel tud szívni, és ezáltal rád, az alattad lakóra, nyilván a frissen teregetett ruhákra, nem csak az megy, ami sima víz, hanem ez a földes, sáros, muskátlis víz. Igen, mert nem raktálcát a muskátli ládák alá. És minden hétvégén, amikor úgy érzi, hogy be kell locsolni a muskátlikat, elásztatja az erkélyet. Vagy lyukopálmája van, és az olyan rohadt sok víz. És hogy ők valahogy tömörülnek, nem? Tehát minden tömbben szerintem egy lakó tud egy ilyen tipikus lakót mondani. Vagy az üvöltözős, vagy a büdös, vagy a muskátli locsolós, vagy a nyitott ajtónál főzős. Én nagyon szeretem a szemétejét a saját ajtaja előtt tárolós. Újabb típus. Megvan? Hát meg, mert én is ezt csináltam. Ha ezt nekem megmagyarázod, hogy miért kell az ajtó előtt tárolni a szemetet. Tehát ha neked büdös, legyen másnak is büdös. Ne, takarításkor mindig, amikor így végig mentünk szépen így a lakáson, akkor egyik helyiségre a másikra, és akkor kicseréltem nyilván a szemetesben. De miért nem viszed le azzal a mozgó? És sosem értettem, hogy... kiraktam, de hát utána eltűnt egy negyed óra múlva, amikor végeztünk a takarítással, meg ráadásul mi szélső lakás voltunk, tehát a mi szemetünkön nem kellett átbukdácsolni senki. Nem a bukdácsolás, hanem az, hogy mész ki, és ott van a szag, és mit tudom, látszod 8 lakás előtt. Igen, mit tettek? Basszus, sose értettem, és ott árolja a szemetet. És ott áll fél napig, egy napig, és majd valamikor leviszi. Hogy ne legyen büdös az ő lakásába, de legyen büdös a lépcsőházba. Ezek ilyen klasszikus példák szerintem. Ha már akkor ezt hozod, akkor én megmondom, a szemét ledobóban tárolja a cuccait, kategóriát. Az is szemét. Igen. Szemét, ez szemét. Hol a helye? A szemét ledobóban, persze. De nem esik le, nem tépi szét, nem viszi le, ott hagyja, berakja, és ott marad szépen. Majd leviszem valamikor. És a végén az egész gyakorlatilag nem szemét ledobóként funkcionál, hanem egy szemét telep. Abszolút. Na, megkérdezzük hallgatóinkat, jó? Csatlakozunk a csehekhez, mint 40%. Mini közvéleménykutatás alapján nyilván nem. Tehát Zsül arcán látom, hogy nagyon nem csatlakozunk, Anna arcán látom, hogy nem csatlakozunk. Nézzük meg, kinek milyen tapasztalata van. Javult-e mondjuk az elmúlt 10 év az ügyben, ami a panellakásokat illeti, tehát jobb-e egy kicsit ott élni, konszolidálódott-e a helyzet? Vagy van még egy-két gyöngyszem, mint lakó, akik azért megkeserítik a mindennapjaikat, jó? Várjuk az SMS-eket, mi pedig jövünk a hírek után. 3:48 lesz, 2 perc múlva. Tibitől jó ez a dal. Tibi nagyon szépen összefoglalt egyébként a témák lényegét. Ő egyébként nekem elárulta, hogy valójában ezt a szöveget, illetve a szövegnek az inspirációját egy volt szomszédjának a levele adta, amit neki címezte. Igen, igen, de jó kis dal ez, igen. Na, amit felsoroltatok, az nálunk mind megtalálható. Ugye a panellakások előnyeiről, hátrányairól beszélgetünk, mert hogy egy kutatásból kiderült, hogy a csehek már 40%-osan szeretik a panellakásokat, pár év alatt egy 16%-40%-ra kúszott fel. Próbáljuk egy nem annyira reprezentatív közvéleménykutatás keretein belül lekutatni, hogy Magyarországon mi a helyzet. Egyelőre több a negatív SMS, de vannak néhányan, akik szeretik a panellakást. Amit felsoroltatok, nálunk mind megtalálható, az erősen dohányzó idős néni, aki alattunk lakik. Fölöttünk este 11 órakor kezdi tologatni a bútort, reggel 7-kor a magas sarkuba fél óráig mászkál, 2-vel fölöttünk vasárnap este 10-kor megy a 20 éves mosógép, és még sorolhatnám 5 SMS-en keresztül, puszi Laura Kecskemétről. Van az ajtócsukogatós típus, ez már egy másik SMS, aki egy perc alatt több ajtót nyit ki és zár be a lakásban, mint ahány ajtó van az egész lépcsőházban. Pongi írta nekünk, igen, ez az ajtónyitás, ajtócsukogatás, jó, abszolút. Szomszédasszony, ezt hallgass. Szomszédasszony sűrűn átkopog hozzánk, csak a fejével szokta, mert aktuális barátja hátulról bíztatja. Ez olyan, mint egy népköltés. De ezzel mit jelent, hogy hátulról bíztatja? Fogja a fejét és beleveri a falba, vagy nem, szerintem egy kellemes tevékenységről van szó, csak úgy látszik, hogy kicsi az ágy.
Világéletemben panellakásban laktam, most egy ilyen felújítottban lakom. Szeretem az összes nyűgével és a felettünk lakó srác esetleges reppelésével, az alattunk lakó őrszemnénivel, az erkélyen a muskátlival pedig nincs is. Egyet nem szeretem, amikor belepiszkítottak a liftbe. Az csinos volt, írta nekünk Zsú. Figyeld ezt. Hali, laktam Pesten, a volt szomszédom a bejárati ajtó mellett ült a fotelben a lépcsőhöz. Ez egy kusturica jelenet. A szomszéd ül valószínűleg melegítő nadrágat, lipatrikó. A bejárati ajtó mellett ült a fotelben a lépcsőházban, max hangerőn hallgatott titeket. Azóta rémálmaimban. Köszönjük a bizalmat. A fotelos bácsinak. A fotelos bácsit üdvözöljük, ha valaki tudja, adját neki. Ha a szomszéd harkályt játszik reggel az ütvefúróval, miután elfárad és lepihenne, de ha te nekiállsz porszívózni itt reggel 10 órakor, akkor verni kezdi a radiátort, hogy aludni akar. Tipikus. Igen. A legnagyobb zajkeltő veri leginkább a radiátort egyébként, nem? Van egy hallgatónk, akinek viszont lehet, hogy jó véleménye van a panelrakásról. Krisz, hello, jó reggelt! Hello, sziasztok! Szia. Hello, te Pécset éltél 30 évig panelban, ugye? Igen, igen. Hát én ott születtem, és hát panelban éltem föl egészen 10 évvel ezelőtt. És most 10 éve családi házban. Igen, ő családi házban. Ezért ilyen csendes, szerény megtört a hangod? Hát igazából elvonultam, mert olyan helyen dolgoznak a lóriányhoz, hogy vonultam a környékre. Na, az a családi ház és a panellakás a mérleg két serpenyőjébe kerül, sokkal inkább ugye sokan a családi házat mondják, nyilván anyagi szempontból azt kevesebben engedhetik meg, a panellakás azért olcsóbb. De hogy te azt mondod, hogy a panel sokkal jobb, miért? Hát nekem azért tetszett jobban a panel, hát először a családi ház, jó? Tehát ott nagyon jó az, hogy minden külön van az ember, teljesen el van választva a szomszédoktól, a nagyjából, de hát szomszédoknak vannak rigójáik. Tehát valaki például a szomszédom állítólag egy maszkát tart, 20 jár hozzá, na most az a környékünket, a kertünk részét, hát telerakják. És ezt ugye nem ő fogja eltakarítani. Vagy reggel 7 órakor kitalálja, hogy fölvehnyír. Vagy egy télen fát vág, amikor én pihennék. Tehát aha. Ez teljesen ki tud akasztani, pláne amikor az ember éjszakából hazamegy, le akar feküdni, és akkor elkezdi egy fűnyíró, vagy akár egy körfűréssel darabolni a fát. Persze, nyilván a családháznak is megvan a hátránya, de te azt mondod, hogy visszamennél a panelba inkább? Hát lényegében igen. Hát belegondolok, ahol laktunk, most már mondjuk öregedik, tehát ez is hozzátartozik a fiatalok vagy öregek laknak, de hát öregedik a panellakások nagy része, idősek laknak benne. Ha felújítani kell, akkor kiírják, hogy figyelj, szombaton ez lesz, hát az ember számít. Azért most már tiszteletbe szokták tartani, az emberek pihenni akarnak hétvégén, mert hát azt is meg kell érteni, hogy nem úgy van, hogy mit én hazamegy kettőkor és ráérnék fúrogatni, mert hát egy elkezd valamit, tehát este 8-ig, másnap reggel ő is munkába megy, ha esetleg dolgozó ember, tehát ezt az ember tudja tolerálni, de hát ilyenkor ki szokták írni, tehát nincs semmi bajom. Én nagyon kényelmesen elmondtam, és nem kell foglalkoznom semmivel. Hazamegyek, leülök, tévét nézek, tehát nincs az, hogy jaj, fejemedől szétesnek a cserepek. Most hát a családi ház körül is van teendő, nyilván. Igen, aha. Igen, jó, tehát a lényeg, hogy te a panelt jobban szeretted. Én sokkal jobb. Oké, okay, Krisz. Hobbi miatt nem mennék csak vissza. Aha. Köszi, hogy elmondtad. Okay. Köszi, ciao, hello, hello. Szia. Tehát van, aki családi házból visszamenne panelba, ez igen. Is milyen érdekes. És az is érdekes, hogy gyakorlatilag a panelnek a fejre olvasott, vagy a panelnél emlegetett ilyen hátrányokkal egyértelműen azonosítható szinonimákat sorolt felő is. Hogy körfűrész, persze. Az ott is van, a családi házban van szomszéd, ugyanott van. Persze. Gyakorlatilag csak ugyanazok, csak... Nyilván a komfortérzet azért egy picit szerintem más. Lehet, hogy még a jobb legebb. A panel. Mint a családi ház? Aha. Hát ki mire vágyik? Nem, de szerintem nincs így egyik jobb, másik jobb. Ki mit szeret, ki mire vágyik? Nem gondolnám, hogy jobb lenne a panel. Tehát, hogyha magyar panel lakókat megkérdeznéd, hogy mennének egy családi házba, ha ugyanannyiért kapnának mondjuk egy családi házat, mint amennyiért az ő panel lakásokat el tudnák adni, akkor szerintem a 96% azt mondja, hogy szívesen elmenne családi házba, és 4% mondaná, hogy igen, maradjunk. Csak ugye még mondjuk egy panel lakás 10-13 millió forint, addig egy családi ház mondjuk ugyanazzal a négyzetméterrel nyilván drágább. Az a baj, mert ha 50-50% lenne, akkor egy egyszerű helycserével meg lehet. Akkor meg lehet oldani. Igen, akkor helyet cserélnek. 45 cm-es pizzás dobozzal való szemétledobodó eltömítés, írja Robi. Nagyon klassz. De ha ezt egyébként soha nem értettem. Mekkora klasszikus, nagyon nagy. Tudjátok náluk ez hányszor volt? Fogalmam sincs, nem tudom összeszámolni. Hogy miért nem lehet egyetlen mozdulattal ketté tépni és úgy dobni be? Igen. Na most komolyan. Igen. Nekem egy érdekes hibrid jutott, ugyanis a muskátli locsolós, ablakban dohányzós, bármikor falfúrós felső szomszédom van, nem ismer se Isten, se ember, gyakorlatilag bármikor képes megsimogatni a Hiltivel a falat. Fél éve ezt csinálja.
A függönyöm meg olyan az égésnyomoktól, mint a svájci sajt. A megpucolt ablak pedig nyáron maximum aznap estig tart. Mikor azt nem értem, hogy az ő függönye hogy ég meg a dohányzó szomszédtól, hogy leír a függöny? Hát vagy az, hogy ég meg a te függönyöd a dohányzó szomszédtól? Hogyha fölötted dohányzik valaki, ja, és értem, a parazsot lerázza, a szél meg beviszi a te függönyödre, kívül a lakásod, kiég, és ezért... Ja, írta, én igen. Dohányzom, mégis az övék, ilyen övék, érted. Igen, érted, hogy fölötted szomszéd, igen, hogy felső szomszéd. Éjjel hangosan szexelős, így a boszika, az is még egy típus, illetve az ablakon szőnyeget kirázós. Igen. Ugye, ez is egy nagy klasszikus. Főleg, hogyha te éppen teregettél alatta. Gyönyörű. Azért az nagyon erős. És két havonta egyszer, viszont akkor annyi jön a szőnyegből, hogy három napig smogriadó van a lépcsőházban. Na jól van, hát nem, ez azért a csekkutatástól még szerintem messze vagyunk. Szóval van még a húsklofolás vasárnap fél hétkor, erről ugye beszéltünk, igen. Itt illetve van még egy nagyon kedves kis unikum, Taz Laci írja a honlapunkon, felettünk csapágygolyókkal játszott a gyerek a kákba. Azért, nehogy szétkuruljanak azok a golyók, tudod? Igen, érted, berakták a gyereket reggel a fürdőkádba, bekenték zsírral a szélét, ne tudjon kijönni. És megjöttetek még egy fél vödör, 10 percétes csapágygolyót. Adtak egy csapágygolyót, de apa, hagyj ki a kádból, nem jössz ki, úgyse tudsz. A gyerek kicsit kaphart, aztán leült a csapágygolyókkal játszani. Panelban mindent áthallani, a szomszéd egyszer december 24-én azt kiabálta a feleségének, hogy már megint pörkölt az ebéd. Miért kell karácsonykor is pörköltöt ennem? Hát nem gyönyörű? Nem gyönyörű? Csodálatos. Na jó van. Köszönjük az SMS-eket Óven bácsival és Beru nénivel, játsszunk már is. Óven bácsi és Beru néni. Nem gond, ha nem vágod a párologtatók bináris nyelvét. De ha jó a fület, kitalálhatod, mint dúdolnak a bucka lakók vidám szomszédai. Óven bácsi és Beru néni. A párafarm csalogányai. Csak még egy-két SMS. Az én szomszédom kb. Fél éve új hobbit választott magának, steppel, a tizediket. Óriási. Egy igazi közösségi ember. Egy Flatley. Egy Michael Flatley. Igen. Hey, egyre jobban meg. És figyelj, azt tudod, hogy reggel 10-től 8-től este 10-ig nem tudsz mit csinálni. Érted? Mert nem csendháborítás. Tehát este 10 után tudsz fel. És 10-től 9-től 5-től 8-kor abbaadja. Óriási. Új cipő, és lehet, hogy még a ízét is, a burkolatot is kicserélte, hogy jobban hallja. Legyen visszajelzés. Egy év alatt négyszer áztatott el a felső szomszéd, nagyon szép, és itt az utolsó. Bikássi panelban történt, pucérnő verte a férjét a lépcsőházban, a férfinek sikerült kizárni egész éjszakára a nőt, mi pedig végignéztük a kukucskát. Pucérnő veri a férjét, és a férj kizárja a nőt. Jó, ez még akár szórakoztató. És ott ül a lépcsőn egy pucérnő egész éjszaka. Micsoda szociodráma. Szenzációs. Halló, jó reggelt! Jó reggelt, sziasztok! Szia, hello, Balázs, szia, Jani. Olivier, hello, honnan hívsz minket? Miskolcról. Miskolcról. Na, Miskolcra megyünk, jössz ki, jövő héten kedden ott vagyunk, május 13-án. Úgy csináltam a napomat, hogy kedden ott leszek. Te jó fej vagy, köszönjük. Belváros, a Centrum áruház mellett, ha jól látom. Igen, többször jártunk Miskolcon, de ez most egy új helyszín. Így van, jó. Megyünk, ott leszünk egy páron. Oké, Olivier, mit dolgozol? Területi képviselő vagyok. Jó, örülünk akkor, aki jössz jövő héten kedden. Mutatjuk, mit csinál Óven bácsi Beru néni, figyelj! Rendben. Jó. Mutatjuk, mit énekelnek. Nem nehéz. Lehet még egyszer? Figyelj. Gánzerózi. Így van! Tiszteltek már. Le is kéne tolnom szerintem. Meg is hallgatjuk 8 után, nem? Persze. Jó, megvan az ajándékcsomag, és nem is vettünk ki belőle semmit. Benne van a bögre, benne van az egéralátét, Klassz FM-es Morning Show-s ajándékok, Olivér. Fantasztikus, nagyon szépen köszönöm. Jó. Jövő héten azért gyere, mert rengeteg nyereménnyel megyünk. Így van. Jó? Igen, hallgatlak titeket, ott leszünk. Kedden tali. Kedden találkozunk, visszük a meggyógyult Ferinket is, jövünk, úgyhogy ott leszünk. Jó? Rendben. Olivér, köszi a játékot. Köszönöm szépen. Szia. Sziasztok. Hello. Tényleg szerezünk egy utánfutót, hogyha esetleg nem javul az állapota. Ferinek? Hát, rákötünk egy mobil WC-t. Egy mobil tojtól. És eldöntjük. Eldöntjük, hogy Feri rájön. Is benne. Meg vagyunk. Jobban van, tegnap SMS-eztünk már, egy alakul, de még a héten otthon maradt pihenni.
6 perc van pontosan, 8 óra csütörtök van, ez pedig azt jelenti, hogy érkezik hozzánk a mi Gáborunk. És az elmentes övezetben kifújjuk a szakma orrát, úgyhogy belefolytatjuk a hírek után. 8 óra múlt 9 perccel, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Jani! Szia Bali, jó reggelt! Feri nincs, még mindig szegényként gyógyul, úgyhogy jobbulás neki, továbbra is holnap se lesz még, szerintem jobb, hogy otthon marad, viszont hétfőn, Debrecenben. Ott leszünk. Ott leszünk már, mindhárman. Remélhetőleg kekszkor nélkül, úgyhogy ott leszünk, és jól leszünk, és nem leszünk betegek. A Csapó utca és a Dósa Nádor tér torkolatán áll, ez a tavalyi helyszín, ugye ott nyitjuk az országjáró turnénkat, rengeteg készpénzt viszünk, rengeteg nyereményt viszünk, ajándékcsomagot viszünk, magunkat visszük, úgyhogy érdemes hozzánk kijönni. Debrecenben állítjuk föl az üvegstúdiót először, aztán pedig Miskolc, Székesfehérvár, Győr, Pécs. Időjárás szempontjából kissé félek, de majd mantrázunk egyet hétvégén, és akkor az segít. Én arra emlékszem, hogy egyszer Tapolcán is, meg Kaposvárot is volt olyan kitelepülésünk, amikor nagyon esett az eső, de tényleg nagyon, és ennek ellenére rengetegen voltak, és a jövő hétre nem mondanak ekkora drámát. Mindenki hozza magával esernyőt, meg van egy kapuc is, esőkabátot, stb., és akkor nem lesz gond. Így van, napi 100 000 forintot lehet majd nyerni, ott a helyszínen minden nap adunk valakinek egy gyönyörű szép tabletet, adunk rengeteg ajándékcsomagot, a szponzoraink biztosítanak rengeteg nyereményt, amit ott a helyszínen lehet különböző játékok alatt, között, felett, mögött megnyerni. Mi is készülünk egy csomó mindennel, természetesen aláírunk, dedikálunk, fotózkodunk, ott vagyunk. Ez a hét, ez abszolút az ott jelenlévő hallgatókról szól. Úgyhogy, hát jövő hétfőn megyünk, már vasárnap. Bizony. Nem megyünk együtt? Nem. Nem. Köszi, hogy helyettem kimondtad, amit gondoltam. Nem, én intercity ezek. Tudom. Imádok vonatozni. Nem, ez nincs ezzel baj, jó az. Tökre rendben van szerintem, meg most már ezek nagyon kultúrált kis vasútkocsik. Úgyhogy általában van rövidük wifi. Azért mondom, hogy általában, mert nekem nem mindig sikerül megtalálnom valahogy. Nagyon nehéz internet kapcsolat, wifi, bekapcsolja, jelszó, 1-2-3-4-5. Jó, hát azok már abszolút kulturáltak. Na, úgyhogy sorsolunk majd 500 000 forintot az egész héten velünk játszó hallgatók között. Tehát tényleg nagyon-nagyon sok minden lesz, úgyhogy érdemes minket hallgatni, de az is nyerhet, aki nem tud eljönni a helyszínre. Azoknak is adunk majd lehetőséget. Na, és mindenki neked hálálkodik a gánc miatt, ha tudnák. Most igen, félreértések elkerülése véget, azért a Balázsról egy valamit tudni kell, amellett, hogy nyilván imádja önmagát, hogy mást utál. Nem. Ő imádta annak idén a gánc, most is nagyon szereti, és most azért nyilván közös döntés volt, hogy lenyomjuk ezt a számot, amit nem tudtunk volna lenyomni, ha én nem hozom be, mert akkor most megint a novemberént kellett volna hallgatnunk, hogy valami ilyesmit, mert egyébként ilyen típusú számok vannak a gánctól feltöltve. De a lényeg az, hogy a Balázs maximálisan teljes mellszélességgel támogatta ezt a dolgot, mert imádja a gánzt. Ott álltam az esőben. 1992. Ja, azt hittem az esküvön. És akkor slash tekert a templom előtte, pedig hátestél a tortán. Igen. Ott voltam a gánz koncerten. Voltál, nem voltál? Ott volt. Ott voltál? Bocs, tényleg? Hogy mellettem volna ott. De jegyed is volt? Ja, nem, az nem volt. Az egyik haverom dobott át a kerítésre. És azt hitték, hogy szemét arrébb rúgták, és mutattam be. De hogy persze, hogy volt. Hogy ne lett volna? Aj. Na nézzük a közlekedési híreinket, hogy mi van, nagyon sok minden. Megyeri hídon Budafelé baleset, ezt Gergő küldte nekünk, aztán egy olyan SMS, ami arról szól, hogy valami nagyon veszélyes. Népligettől legalább a stadionokig eddig mentem az egyes villamos mentén, a belső sárban az Árpád híd felé, 30-40 cm-es sávban folyamatos olajfolyás van, rettenetesen csúszik, ezt Feri küldte nekünk. Veszprém, Tapolcai úton, a Tóvázsonyi egyesnél autó a Bozótban, két mentő, tűzoltó, rendőrség, aki tud kerüljön, üzeni Szilvi. Aztán M0-ás kalászi lehajtó, műszaki mentés, baleseti helyszínelés, kocsisor a híd közepéig ér már, 20 szállító. Küldte nekünk M3-as Budapestre, befelé majdnem a Selkúttól áll, nem tudom, hogy mi történt. Írja nekünk Zoli. Karambol az M1-esen, Budapest felé a 25-ös kilométernél, 3 kilométeres a sor, ezt Totó üzente. 33-as úton Besenyőtelek után, a 40-es tábla után lézersó van, üzeni nekünk Tésztafutár, és a 86-oson a 171-es kilométer körül van egy trafi, méghozzá sárga furgon. Sárga furgonban miért ne? Milyen rafkós ez? Sárga furgon. Miért nekünk már mindenből? Lehet, hogy valami a régebbi típusú eszköz, és csak ebbe fért bele. Csak ritkán van sárga furgon, legalábbis én nem látom. Biatorbágyon is kisütött a nap, 273-as küldte nekünk.
és a Hungárián északi irányba a belső sávban így van, már többen látjátok az olajcsíkot az Ülőitől a Kerepesi útig, úgyhogy ott is mindenki menjen lassan. Na, hozzánk pedig megérkezett a mi drága Gáborunk. A háború elkezdődött. Ivóvizeinket szennyezik, ételeinket mérgezik, az állatainkat pusztítják. De egyre kevesebben vannak, akik még mernek harcolni. Manipulálnak, hazudnak, fogyasztásra ösztönöznek a nagyobb profit érdekében. De van valaki, aki szembeszáll velük, és soha nem adja fel. Génmanipulált élelmiszerekkel árasztó, antibiotikummal szennyező, lejárt savatosságú ételeket cikkeztek át. Van valaki, aki kimeri mondani az igazságot, és segít dönteni. Az ember, aki értet küzd. Légy be te is az elmentes övezetbe, Balázssal. Vigyázat! Hozzáadott színezőanyagot nem tartalmaz. Gyerekek, készültem. Készültünk, itt vagyunk. Mondjuk. Ennyi. Ennyi. Érted. Először ugye most így adtál egy hatalmas nagy ajándékot a rockereknek, tehát a szimpatizásoknak, most pedig minden ember. De mi jöhet ezután? De mi? Gábor! Hello Gábor, jó reggel! Jó reggel, szervusztok! Hello! Jó reggel! Képzeld, egy olyan vírus megy át a stábunkon, hogy hát darabokban vagyunk. Júli nincs, Feri kidőlt, Laci kidőlt, Anna most gyógyult meg, hál' Isten. Igen, úgyhogy... hallom, nagyon szomorú vagyok. A kicsi stábunk már csak négy főből áll, pedig 7-8-9-en szoktunk lenni. Már csak 4-en vagyunk. Ti azért elég jó bőrben vagytok, úgy látom, és aktívak. Ti viszitek most itt a... Hát a Balázs a genetikája ugye egy másik bolygóról származik. Én pedig mega vagyok, és nyilván ez. És egészségesek. Igen. Szegény Feri. Mindenhol jön belőle minden. Képzeld el, majd igen. Mutatunk fotókat, és van egy kis videó is. Akarod látni? MPEG, nem baj? Hát küldjük. Nem is tudom. Ki kell csomagolni a fájt akkorad. Olyan fáj lesz, hogy megőrül. De az csak a katarzics. Na, mi újság? Nem voltál a múlt héten? Igen, köszönöm szépen. Hát a munka megy tovább, a sorozataink zajlanak. Most nem és kell megköszönni, nagyon... nem megdicsért, hanem ezt most így számon kéri tőle. Ne, hogy is munkaszőnöd, akkor nem kérem számon. Csak régen láttalak és megörültem igen, neked. Köszönöm szépen. Jól vagy? Igen. Engem hála Istennek elkerülnek a betegségek egyelőre. Soha pedig... nem vagy tényleg? Nem, azért szó nincs arról, hogy soha. De igyekszik az ember figyelni, pedig elég sok ember között forgok, és hát igyekszem tartani magam és az elveket. Az immunrendszere. Hát ott? Igen, egy krupa cél. Abszolút. Figyelj, mielőtt belevágnánk a heti témánkban, amiből készültünk, van ez a Menza program, és érdekel, hogy mit mondasz a vadhúsról, mert ugye baromi jól hangzik, hogy ugye vadat kapnak a gyerekek, ez itt tök jó törekvés. Bőrgyógyász is vagy? Csak kíváncsi vagyok, nem olyan vadhús. Kíváncsi vagyok, hogy szakmailag mit mondasz, hogy az milyen, mindenképpen jól hangzik. Hát ez a kérdés kétélű. Megmondom őszintén, kicsit meglepett a hír, mert a vadhúsról régóta írja a szakma azt, hogy bizonyos tekintetben egészségesebb, mint a normál húsok, mert ugye a túltenyésztett állatoknak a húsa minőségileg változik, esetleg gyengül, ugye a nagyüzemi tartás miatt, és a vadhús ilyen szempontból kedvezőbb. Tehát beltartalmi értékében a fehérje tartalma magasabb, a zsírtartalma alacsonyabb, magasabb a vitamin tartalma. Azonban ennek a kérdésnek van egy árnyékos oldala is, mivel a vadak ugye főszabályként olyan helyeken élnek, erdőkben, tehát vadonban, ha lehet így mondani, a János után szabadon. Köszönöm. És emiatt fölvesznek olyan baktériumokat, vírusokat, gombákat, és hát így kell mondanom, hogy élősködőket, parazitákat, amelyek az emberi szervezetre veszélyesek lehetnek. Uh-huh. De a sütésnél, főzésnél ez nem pusztul el? Jó részük elpusztul. Nagyon kevés olyan parazita, illetve olyan élősködő létezik, olyan baktérium, amelyik a hőhatást képes eltűrni. Illetve, hogyha valaki a konyha technikában nem jár rá gondosan, tehát nem süti át teljesen a húst, a cson melletti részeknél bizony maradhatnak súlyos ártalmakat okozó mágensek, korokozók. A lényeg az, hogy amikor közétkeztetésbe valamit be akarnak vezetni, akkor azt úgy gondolom, hogy nagyon komoly, több éves vizsgálatoknak, higiéniai vizsgálatoknak kell megelőzniük, hogy nehogy valamelyik gyerek olyan
parazitafertőzés kapjon, amit aztán de ez, nem ez itt a közétkeztetés ki. Megújításának a célja, most ebben azért benne van az ANTS, Dél-Alföldi Regionális Intézete, meg a Magyar Nemzeti Gasztronómiai Szövetség, tehát hogy azért ezekben vannak olyanok, akik gondolom nyilván erre figyelnek. Én egyelőre hírértékűnek tartom az információt, de nem tartom reálisnak személy szerint, hogy ezt nagy tételben egyrészt a mennyiség miatt, hiszen nézzétek meg, hogy a normál húsokból, amiből elvileg azért van mennyiség, ezekből sem kerül ilyen rengeteg a. Hát itt azért havi egy-két alkalomról van szó. Hogy egyáltalán megszokják, megszeressék. A vaddisznót én nem ajánlanám, esetleg másfajta vadhúsok kerülnek szóba. Változatosság szempontjából nem rossz, de az az érdekes, hogy én azt gondolom, hogy a menzán nem ezzel kezdeni a változtatást. Ott nagyon sok esetben, nagyon sok, tehát a vitaminok, az ásványok, a zöldségfélék, a párolt zöldségek, a hüvelyesek, tehát van erre törekvés, hál' Isten, azért ezt olvasni, hogy én javul. Én legutolsó helyre tenném a vadhúst, megmondom őszintén, de ez az én véleményem, aztán majd a kedves hallgatók is megírják. Nyilván egészségesebb, tehát a kérdésedre a válasz az, hogy a normál, mondjuk sertéshúshoz képest a vadhús az jobb, de nem a vaddisznó, mert az elég gyorsan fölveszi, ahogy mondtam, az élősködőket. Ezért van az, hogy a vadászok szednek ilyen, vagy sok vadásznál hallott, hogy mindenféle bogyókat szed, aki vadhúst eszik? Hát igen, képzeljétek el, hogy így van, tehát a vadászok előszeretettel fogyasztják azokat a kolbászokat, azokat a hát töltelékes árokat, amik vadból készülnek, és ugye jól tudjuk, hogy ezeket nem hőkezelik mindig 120 fokon, vagy 121 fokon, hanem ezek füstölt pácolt húskészítmények, ezeket főzik. És ezáltal a paraziták, illetve a baktériumok egy része benne maradhat, és a vadászoknak előszeretettel fölírják a szakemberek a féregűzőket emiatt, szinte állandóan a zsebükben hordják, ha szabad így mondani, idézőjelben, és ők folyamatosan hajtják a férgeket maguktól, mert ugye az ilyen vadkolbászoktól fertőződnek. De nem is hallottam, hogy sok vadász szed ilyet, azért kérdeztem. Aztán, igen. De mondjuk ezek a veszélyek fennállnak a szakszerűen elkészített sertéshúsnál is. Így van, de nem annyira jellemző, mivel azok nagy üzemi tartásakor azért megvan a higiéniai állapot és az ellenőrzés. A vadhúsnál ez a kérdés sokkal kritikusabb. Tehát a mai világban, ahol minőségszabályozási rendszerek vannak, azt gondolom, ez nem lesz akkor a kihívás, csak erre kell, ez a kritikus pont, ahogy mondják, erre kell figyelni. Na jó, de a törekvés azért az rendben van, igen. Szerintem. Meg hát egyet, hogy javítani akarják. Igen. Minél több tást, minél több unkát, csúszt. És kakast is. Mi vegetáriánusok vagyunk, ezért ez a téma mindig nehéz nekünk. Jó, de hát szakmailag nyilván nincs elfogultság, tehát az ember ízlése, hogy választása nem befolyásolja azt, hogy szakmailag mit mond. Na, egy nagyon érdekes témával készültél. Ami ugye szorosan kapcsolódik a táplálkozáshoz, és hát lehet mondani, egyfajta népbetegségről van szó, sok embert érint, sok ember nem tulajdonít neki túl nagy jelentőséget, de mégis nyomasztóvá tehet egy órát, egy napot, vagy akár egy egész hétvégét. Ez pedig a fejfájás és a migrén, ugye? Így van. Amit úgy mindenki úgy kezel, hogy kicsit olyan, mintha ezzel együtt kellene élni, kicsit olyan, hogy jaj, megint fáj, beveszek valamit, de ha a gyomra fáj, ha a lába fáj, arra jobban odafigyel, ha a feje fáj, akkor mondhatja, hogy biztos a front, jaj, ez közben nem is koros, erről nem is én tehetek. Tehát a fejfájás, megfigyeltem, a sok embernél olyan típusú fájdalom, amit úgy képes vagy úgy elhesegetni, és azt mondja, hogy nem a tested egyfajta jelzése, hanem valaki más tehet róla. Az időjárás, a front biztos azért fáj a fejed. Közben kiderül azért, hogy itt egyes típusú fejfájásoknál nagyon fontos, hogy az ember mit eszik, nem? Így van. Kimutatták, hogy a fejfájás, főleg a migrénes fejfájás hátterében ételallergiák és úgynevezett intoleranciák állhatnak. Ezek közül említeném, korábban foglalkoztunk a tehéntejjel, és a tehéntejre való érzékenység egyik nagy tünete a fejfájás, de nem mindig azonnal és nem mindig a fogyasztáskor van, amikor változóan akár éjszaka, akár hajnalban jelenik meg. Hány fajta fejfájás van? Körülbelül ezt tudja a szakma? Képzeljétek el, hogy 13 féle fejfájást ismer a szakma. Kemény. És van egy társasága ennek. Azt mondják, hogy rossz, hogyha már valamilyen területtel kapcsolatban társaság vagy bizottság jelenik meg. Nemzetközi fejfájás társaság. Ez foglalkozik vele. Számos szakembert foglal magába ez a társaság, nemzetközi. És a lényege az, hogy azt kutatják, hogy mitől van az embereknek migrénje, illetve két nagy fejfájás csoport van, az egyik a migrénes, erre ugye az jellemző, hogy rohamszerű, meglehetősen fájdalmas, nem tart igazán hosszú ideig, általában 20-60 percig tart. És hát akinek van migrénye, az tudja, hogy milyen. Tehát nagyon hány ingered van, nem akarsz fényre menni, becsukod a szemed, rettenetet, a szörny. De egyébként én biztos, hogy nem mennék el ezzel a társasággal, amit említettél egy hétvégi összetartásról, hogy minden nő állandóan fejfájásra panaszkodik. Ott nem érnél senki ezt. Ott hamar elutasítanának. Igen. Illetve van nálad egy csomag fájdalomcsillapító, ott kaszálnál. Megoldjuk, van nálam.
Viszont jó tudni, hogy gyomor és bél problémák esetén, ha valakinek olyan bélpanaszai vannak, mondjuk, hogy szorulásos, székrekedéses, mint a hölgyek jelentős része. Ami most ugye a Ferire se jellemző. Igen, most kilőtte a dugót. Anyagok szívódnak föl, amelyek toxikusak lehetnek, és biztos tudjátok, hogy az agy nem tud fájni, hanem az agy körül lévő idegszövet, az, ami fáj, az idegszálak. Ugye azok egy ilyen túlkapásos folyamatba mennek bele, és ugye az ingerlékenység miatt egy fejfájás jelenik meg. Na most van egy másik típusú fejfájás, ez biztos éreztetek már ilyet, amikor nem egy része, nem féloldali, nem szaggató féloldali migrén, hanem úgynevezett tenziós fejfájás, amit legtöbbször a fáradtság okoz. Ezt úgy mondja a szakma, hogy tompa, nem túl erős nyomás, olyan, mintha egy szoros öv venné körül a fejünket. Ez krónikus, tehát nem múlik el hamar. Van, akinél több napig, sőt visszatérően hetekig is fájhat így a fej. Elég bosszantó, elég idegesítő dolog ez is. Ez inkább a fáradtsággal, szellemi túlterheltséggel van kapcsolatban, míg a migrénes fejfájás az kifejezetten az ételekkel, tehát sok fejfájás az ételekkel mutat összefüggést, és korábban beszéltünk a néma allergiákról, hogy van, aki az allergiára nem úgy reagál, hogy kifejezetten bőrtünetei lesznek, vagy hasmenése lesz, hanem fejfájása lesz tőle. Na nézzünk akkor egy-két konkrétumot, tehát aki például migrénes, ugye most a migrént ezt megpróbáltuk definiálni, de hát szerintem akinek van, az pontosan tudja, hogy ez nem egy átlagos fejfájás, hanem az tényleg a legszörnyűbb. Hogy ott például mi okozhatja? Azon kívül, hogy allergia, tehát ezt például sokan nem tudták, szerintem, hogy a fejfájásnál is, vagy a migrénes fejfájásnál is érdemes elmenni egy ilyen allergia tesztre, ma most már nagyon sok központtal ezeket csinálják. De meg tudom figyelni például úgy, hogyha nekem reggel fáj a fejem, mert ugye a migrén az általában reggel jelentkezik, vagy én legalábbis azt tapasztalom, igen, éjszaka indul, és mire fölébredsz reggel, már migréned van. Így van. Hogyha előző este, vagy az előző délután mit tettél, és azt szépen fölírogatod, és megnézed, és megpróbálod kizárni, el lehet így jutni az okához? Így van. Főként a sajt, a csokoládé és a füstölt, pácolt húskészítmények okozhatnak fejfájást, de előfordult már mogyorótól, búzától és mesterséges színezékektől, ezek közül a tartrazin nevű színezék, rengeteg színezett cukorkában van benne a tartrazin, és a tartósítószerek közül a benzo és a benzoát. Na mondjuk azért ez fejfájást. Tehát, hogy ez tehát itt a gyümölcs italoknál, üdítőknél előfordulhat, lekvároknál. A kérdésedre visszatérve, Balázs, az előző napi étrend befolyásolja, főleg azért, mert éjszaka az emésztőrendszer lelassul. És ilyenkor sok minden képződik a szervezetben, aminek nem biztos, hogy szabadna. Főleg, ahol valaki olyat vacsorázott, mondjuk tejterméket vacsorázott, és az a tejfehérje esetleg pangni kezd a gyomorban, a bélben, másnap reggel, vagy akár már éjszakától kezdve szaggató fejfájásra ébredünk. Ez nem biztos, hogy a front miatt van, szeretném azért hozzátenni, hogy a frontokat nem menteném fel teljesen, mert a légnyomás változásban, a páratartalomban okoznak változást, de nem ez a fő ok, hanem ez rátesz egy lapáttal, ez inkább egy második ok. Az első ok az emberi szervezetben keresendő, legtöbbször a túlfeszített szellemi munka és az étrend összeadódó. Igen. Ez a túlfeszített szellemi munka, ez biztos, hogy megvan, mert reggel beszélgettünk a Balázsról a Graf elméletről, nekem azóta van egy tompa nyomás itt, igen, a tarkomban. Csak, pedig csak annyi volt, hogy Jani, tudod mi az? Nem. És te, Bali, fogalmam nincs. Ú, te arról a téletben. És hirtelen fejfájásotok lett. Olyan migrénem lett volna, gyere, Jani, nyugodj, túlterhelés van a fejem. Engedd el, beszéljünk valami másról. Tehát például azt mondta, hogy akik migrénesek, érdemes elmenni itt is szintén, és megnézni valamiféle intoleranciát, érzékenységet, allergiát, vizsgáltatni? Szerintem hasznos volna, nem biztos, hogy allergia, lehet, hogy csak érzékenységről van szó. De miért van az, hogy az emberek a fejfájásra azt mondják, hogy ezzel én együtt kell, hogy éljek, mert ez biztos valami rajtam kívülálló. Annyira megszokott, hogy megszokottá válik. És annyira rá lehet fogni valamire, hogy ideges vagyok, feszült vagyok, front van. De nézzétek meg, hogy ha a szervezet egészséges, és vannak feszültségek vagy frontok, nincs fejfájás. Ez egy kicsit hasonló a Feri kapcsán említett vírus és bakteriális fertőzésekhez, hogy nézd meg, hogy ha vírusos emberek között vagy, de amúgy jól vagy, lelkileg jól vagy, fizikailag nem kapod el. Nem kapod el a betegséget, amint egy picit gyengébb vagy, valamilyen hiányod van, megfertőződsz. Igen, mondjuk a Ferinél azért tudnod kell azt, hogy őt nem egy vírus döntötte le, hanem négy vírus összebeszélt egymással, és aztán. És mit csináltok a Ferivel?
Semmi. Megittunk egy pohár tehet, és azt mondtuk, fenékig, Feri. Így. Ferire aradj. Fenékig, Feri, ami marad, harag. Aztán egy picit megrodjan. Hol kaphatta el? Ő ezt tudja? Hát, az a baj, annyi mindent eszik, iszik, hát én csak nézem egy reggeliét. De nem az új felvágott, amit készített, esetleg az okozhatott. Nem. Semmi nem romlik meg a hűtőbe. Így, az csak egyéb stáblogat nyírt ki. Nem romlik meg. Ő frissen, egyébként frissen fogyaszt, illetve készít el mindent. És nem nagyon tárol sokáig semmit a hűtőben. Tehát így kulináris vonalon szerintem nem csúszhatott benne áll a semmi. Valószínűleg inkább tehát az inhalációs. Hogy igen, hogy mit tudom. Légzéssel. Te például azt írja, aki laktózérzékeny vagyok, tejterméktől függetlenül van migrénem, és napokig tartó fejfájásom, így a Rita. Tehát ez is lehet? Gyanakszom a búzára, gondolkodom, hogy fogyaszt-e, illetve kérdezném, hogy fogyaszt-e diót, mogyoró, dióféléket előfordulhat, hogy arra érzékeny. Meg kéne nézni, hogy a szülők között volt-e valami érzékenység. Nem mondom, hogy a kenyér, vagy a búza mindenkinél problémát okoz, de a néma búza érzékenység is okozhat ilyesmit. Ebből már nem jön ki jól a búzas anyi. Nem. Gyerekeknél úgy, hogy nem jelentkezik. Tehát aki például vagy idő után megjelenhet majd. Fiatalkorban jelenik meg, általában 12 éves kortól kezdve, a pubertás alatt ritkaság. Valószínűleg a gyermek hormonális egyensúlyában. Valahogy még a szervezet tartja magát, nem? Én nekem gyermekkoromban minden hónapban egyszer szaggató migrénem volt egészen kiskoromtól kezdve, és nekem a tehéntejas sajt elhagyása hozta meg a megoldást, de nem mindenkinél. Milyen érdekes, hogy azért mindenre van tényleg megoldás, nem? Tehát a fejfájás egy olyan dolog, hogy fájdalomcsillapító majd elmúlik, közben pedig tényleg egy kicsi szűréssel, egy kicsi táplálkozás tudatosítása, meg is szűnt teljesen. Igen, tehát nem úgy volt, hogy csökkent, hanem ahogy elhagytam, teljesen megszűnt. Onnantól kezdve a kettes típus, a második, ez az öv, tudjátok, ez a szorító öv, ez a túlfeszített szellemi munka, ez fordulhatott. Nem lehet, hogy szoros a szemüveged? Nem. Mit csináljon az, aki például migrénes? Oké, elmegy egy ilyen szűrésre. Tehát tényleg érdemes, ha valaki ezzel nem akar együtt élni. De például, ugye most nyilván vannak közhelyek, hogy pihenés, meg kevés munka, meg kevesebb stressz, de hogy például, ha emeli a napi folyadék bevitelt, azzal például lehet egy kicsit így segíteni? Van. Abszolút, viszont figyelni kell, hogy az egyszerre leöntött nagy mennyiségű hideg víz fejfájást okoz. Amiként a fagylalt is. Tehát ugye a szakma ismeri a hideg okozta fejfájást, amit egy nagyobb mennyiségű fagyfájásnak hívom. De az nekem csak egy pár másodpercig van, és azt hiszem, hogy fagyifájásnak hívom. Van fagyifájásod? Tudod, mi a fagyifájás? Eszed a fagyit, bocsánat Gábor, hogy közben szóltam. Beleharapsz egy nagyot a fagyiba, és azt érzed a szemednél, kiguvad a szemed, ki akar esni, szétfeszíti valami a koponyádat, kinyílik rajta egy kapu, kijön egy fej, körbenéz a cukrászdába, harapkezdődik, és visszamegy. Figyelj! Jó, nem, ez most kicsit beleértem magam. Bocsánat, kicsit beleértem magam. Jól leírtad a hideg okozta. Nem, és fagyifájás a kívom, és pár másodpercig fáj, és annyira, hogy megőrülök. És van a Beninek is, és már ő is megy, hogy fagyifájás. Melyik cukrászda, ez fekete listán a tesz. És ülünk ketten, és Terken is Beni, nekem is. Igen. Csaki pisztácia, atya úristen, beledöbben. Tényleg van ilyen. Igen, viszont Balázs, azt kell tudni, hogy ez nem szűnik meg azáltal, hogy te már nem érzed, hanem ez megy tovább, gyűrűzik tovább a fejben, tehát óvatosan ezekkel. Mondanám, hogy egyél meleg fagyit, de azt nem fogsz tudni. Hát ez a hideg vagy hatás. Téli fagyit, vagy cigirágot, persze. Ha lassabban eszed, nem jön a fagyifájásom. Igen, van összefüggés a sebesség miatt. Ugyanez igaz akkor, amikor valaki nagyon hideg üdítőt, folyadékot iszik, nagy mennyiséget egyszerre. Tehát azt javasoljuk, hogy a fejfájás elkerülés érdekében, ahogy szoktuk is mondani, szinte közhelyszerűen, hogy a rendszeresen fogyasztott folyadék, tehát óránként egy-másfél pohár folyadék. Ez az akció. Tehát kis mennyiségben. Fiam 7 éves, havonta többször fáj a feje, B6 vitamint ajánlott az orvos. Igen, az idegrendszert erősítik ilyenkor, nem tudják az okát. Tehát egyrészt én nem vagyok orvos, ezt nyilván tudjátok. Így van, persze. Inkább élelmiszer oldaláról közelítek. Tehát a Nemzetközi Fejfájás Társaság keresi az okokat, és leír egy csomó dolgot, tehát felsorolja azt az 50 vagy 100 dolgot, amire figyelni kell, tehát most ezek közül válasz ki, hogy neked melyik van. Azért azt hadd tegyem hozzá, hogy ha emlékeztek, a régiek mit tettek, amikor hazamentek a munkából? Megkérték az asszonyt, ugye a férfiak, hogy öntsenek forró vizet egy laborba, és miközben beszélgettek, vagy olvastak valamit, aközben beáztatták a lábukat. Na most ez fontos dolog, hogy külföldön, Amerikában a fejfájást forró lábfürdővel kezelik.
illetve be is bugyolálják a beteget, és néhány percen belül elmúlik. Amennyiben a fejfájást az agyi vértorulás vagy vérpangás okozza, legtöbb esetben ez okozza, és ilyenkor a lába, ugye a láb fölveszi a vért, rengeteg vért fölvesz a láb a forró fürdő hatására, és a fejben jelentősen csökken a nyomás, és ezáltal elmúlik a fejfájás. De jó! Tehát aki például migrénes, vagy akinek akut fejfájása van, azt tanácsolod, hogy próbálja ki, hogy üljön be egy forró fürdőbe, lábfürdő, és mindegy 10 percen, 20 percenből akár elmúlhat a fejfájása. Ahol nincsen, de jó, ezt nem ahol nincsen cukorbetegség és nagyon magas vérnyomás, ott kifejezetten ez használható, és egyáltalán nem kellemetlen, nem ciki, mert sokan azt mondják, hogy na hát ez inkább a régiekre volt jellemző, próbáljátok, hogy hát, próbáljátok. Hát ez négy fal között szerintem ezt senki nem látja, ez tök kifejezetten, jó. Tehát, és hogyha ha van egy segítő, aki folyamatosan föltölti a vizet, akkor egyébként ez nem csak fejfájást fog csökkenteni, hanem egy olyan mértékben növeli a falósejtek, az immunsejtek számát, hogy az illető sokkal egészségesebb is lesz. Illetve nem ez sajtszagú a lába, de egyébként már látom magam előtt, hogy Balázs ma hazamegy, Viki pedig jön a kis zománcozott laborral, az egyik kezén egy törölköző, a másik kezébe szappana, és az ő kis uracskájának letesz. Én csak mondom, hogy egyszer engem úgy átvágtak, hogy megvettem egy lábon keresztül méregtelenítőt, hogy lógassak be egy mágnes, egy mágnes rudat a vízbe, és ott lógattam, és ültem, mondtam, 10 évvel ezelőtt, a kis lábacskáimat, és kiderült, a méreganyagok, a méreganyagok távoznak a lábadból. És tudod, mi volt a trükk? Hogy az a mágnes rúd, vagy mi a fel, amit te beraktál a vízbe, azt színezte meg a vizet. Igen. És megnéztem először a vizet, és láttam, Jézusom, anyjuk, gyere már ide, nézd már, meg működik, ha jön ki a méreg. Minden jött ki a lábadból, igen? Nem hittem el, és utána, hogy ázik ki a mágnes rúd, a 10. alkalomnál már csak egészen kicsit zavaros a víz. És azt mondtam, hogy megtisztultam. És egy hét múlva elolvastam az interneten, mint legnagyobb átvágás, ültem, mint Mici Mackó. Igen. Lebigyeztet szájam. De a kártéma nem létezik. Nem létezett. Megvettem a címe magánlakás volt. 50 ezer forintért. Az egész családot lemérettettem. Hoztam a kis laborba a vizet, anyámat beleültettem, nagymamámat úgy, ahogy van, beleraktam a kádba, körbe raktam mágnesudakkal, mondom, mamikám, megmentelek. Látja, mama, látja. Nézd meg, jön a méreg. Volt, de most már, na, gyorsan, négy. Ezt ismerted, ezt a lehúzást? Igen. Lábon keresztül méregtent, és egy ország csinálta. A cég tulaj már ide, valahol Maldivon nyara. Ez egy szemfényvesztés volt. Persze. Galvanizáció elvé létrehoznak egy színreakciót, fémes színreakciót. Az élelmiszer analitikában ugye ezeket használják indikációra, de itt ugye, ha szabad így mondani, szemfényvesztésre használták. Hmm. Mondd ki nyugodtan, nem vagyok ettől nagyobb lúzer. Abszolút. Igen, benyaltam. Szerintem ezt nem kötelessége tudni az embernek. Jó volna, hogyha ezeket ki lehetne szűrni, de úgy láttam, hogy ez ki is lett szűrve idővel. És hát viszonylag elég gyorsan úgy gondoltam. Egyébként víztisztítókat is értékesítenek ilyen módszerrel, hogy nézd meg, hogy milyen szennyezett a víz, és ugye elszíneződik, hogy hozzá a saját csapodból vizet, ugye létrehoznak benne egy fém színreakciót, és rögtön megvásárolod ezt a nem olcsó víztisztító berendezést. Az mekkora kamuk, nem? Azt a mindenit. Jó, mennyi körülbelül egy ilyen allergiavizsgálat? Nem biztos, hogy tudod, ezt csak kérdezem, ha nem tudsz rá válaszolni. Megközelítek itt sokan azt, hogy mindenki attól félszik, hogy ezek ilyen 50-100 ezeres tételek, hogy az ember elmegy, és megcsináltat mondjuk a 10-20 leggyakoribb ételre, gyümölcsre valamiféle allergiatesztet. Tehát azért ezek nem 50 ezerek, nem? Úgy tudom, hogy olcsóbbak. Én olyan 10 ezer forintról tudok, esetleg 15 ezer forintról, de nyilván helye válogatja. Én szerintem arra kell figyelni, hogy vannak olyan rezonanciás helyek, ahol mondjuk az utcába elmegy a villamos, meg a busz, meg a troli, és egészen más mér be a gép, és kimutatja, hogy mindenre allergiás vagyok, és gyakorlatilag, ahogy te szoktam mondani, Balázs, csak fénnyel táplálkozhatom, és vizet ihatok. Vigyázzunk azzal, hogy olyan rezonanciagéppel vizsgáltassuk magunkat, amely biztonságos, illetve azt jelenti, hogy be van betonozva például. Hát az Élelmiszeripari Egyetemen az ilyen gépek azok az alagsorban bebetonozva vannak a betonba, és fontos, hogy ne a földszinten legyenek. Tehát van néhány olyan szempont, nehogy valaki feleslegesen költse a pénzt. Én inkább hiszek az allergológiai, tehát a hivatalos allergológia vizsgálatban, ami bőrtesztel, légzéstesztel, esetleg immuntesztel dolgozik, és az gyakran ugye úgy mondjuk, hogy STK alapon működik, vagy TB alapon működik, nem kell érte fizetni. Tehát, hogyha az volt írva, hogy allergiateszt harmadik emelet, akkor kezdjék el gyanakodni? Nem, az jobb. Az a jobb. Hát a pillóban elején. Te a biorezonanciáról beszélt, a biorezonancia gépekről. Azok közül is, mert a NASA is dolgozik rezonanciával az űrhajósok tekintetében, tehát azok közül válogassunk, ahol lehet, hogy az drágább lesz egy picivel, de mindig nézzük meg, ugye Janitelben azt hiszem jó vagy, hogy bemész, és nem azt mondom, hogy órákig mustrált a berendezést, és kérdezt ki először. Én felmérek a terepet, nagyon jól. Tehát nem ő kérdezt tőle, hanem te kérdezel először tőle, és kitöltetsz egy tesztet, hogy milyen a berendezés, hanem tehát meg kell nézni, hogy biztonságos és jó gép legyen. Jó.
Oké, okay, Gábor, köszönjük szépen. Szerintem sok embernek segítettünk, mert mindenki tényleg fájásillapítószer, fájdalomcsillapítószer. A migrénesek tudják, hogy a legnagyobb istencsapás, a borzalmas tönkre tudja tenni az embernek nem egy napját, akár egy hetét is. Egy-két vizsgálattal, egy-két étel kiszűrésével, vagy csak önmagunk figyelésével, hogy mit tettünk előző este, sokat lehet javítani. Köszönöm. Oké, okay, mi volt a reggelid? A reggelim? Hát kérlek szépen most puffasztott amaránt magot fogyasztottam. Már meg. Te nem vagy ebben. Azért ezt nagyon szeretem. Ilyenkor mindig kiderül, hogy földön kívüli vagy. Egy 4 gabonás pehelyjel, dióval egyszerű reggelim volt most, és egy kicsi kis propoliszos mézet ettem nekünk hozzá. Megmondom őszintén, hogy most kaptam Törökországból egy kis egy olyan karokkrémet, ami egy olyan karokkrémet, amit Datolja lekvárral van készítve. Kedves barátom hozta is, és fantasztikus jó íze van, édes. Úgyhogy Datolja krémes karokkrémmel édesítettem most. Tessék! Ezért szeretünk mi téged, Gábor. Oké, okay, 8:30 volt pontosan 8 perccel. Jó, a hírek után pedig 3-as ugrásra lehet jelentkezni. Várjuk az SMS-eket, mi pedig itt vagyunk mindjárt. 9 perc, szóval pontosan 9 óra Calvin Harris featuring Neo, Let's Go. Melyik volt az előadó? A Calvin Harris és a featuring. Hihetetlen. Nagy featuring. Jó. Aki kettő, nagyon sokat keres ebben a szakmában, az a featuring és rádió edit. Tehát ő, rádió edit, hogy komolyan mondom, minden verzióban mindig ott van rádió edit, döbbenet. Nem? Én mindig össze akartam vele jönni, de hát aztán jött Móli, ő behálozott, bevart, megszerzett magának, de mindig volt bennem valahol egy pici kis hiányérzet, hogy rádió edit nem jött össze. A legnagyobb parti lett volna. A legjobb csaj. Én szégyen, nem szégyen, én kitartottam volna magam vele. Rádió edit nagyon jó. Hármas ugrás, játsszunk már is valakivel. Hármas ugrás a Morning Show-ban. Felkészültél? Akkor fuss neki. Ildi, hello, jó reggelt. Sziasztok. Hello, szia. Ildi, honnan hívsz minket? Szegedről telefonálok. Szeged. Szegedre most nem megyünk, de csak a turné nem megyünk, mert utána a klassznyárral majd megyünk, úgyhogy leszünk Szegeden is. Na, az nagyon jó, akkor remélem, hogy ki tudok majd menni. Hát 4,5 hónapos a gyermek. Igen. Ugye, hát azzal ki tudsz jönni egy jó kis sétánval. Hát, ha éppen olyan napja van, akkor mindenki. Honnan tudsz ennyit Ildiről? Kapom az infót, mi Annával két test, egy agy vagyunk, úgyhogy figyelj, összerűsül. 4,5 hónapos a gyermek, és mikor találkoztatok? 5 hónapja? Nem, hát az matematikailag nem jön ki. Akkor nem az enyém. Az 9+4, csak mondom. Benjamin? Benjamin. Ja, Mert hogy magyar, csak de ha én mondtam volna ezt, hogyha én a Jakobs helyett Jakobsot mondom, akkor persze sír mindenki, hogy milyen primkó. A kis Benjamin. A kis Benjamin. A kis Benjamin Button? Benjamin. A kis Benjamin. Hogy van a kis Benjamin? Nem, Josie. Na. A kis Józsi? Nem, Josie. Milyenek a kérdések? Marha könnyűek. Könnyűek. Jól van, ott van Benjamin, segít? Igen, itt néz a pihenőszékben, nagy szemekkel néz a pihenőszékben, na jó. Hajdú judú, Benjamin. Figyelj, így szól az első kérdés Zerikát nyakbalkasztóért. Hogy nevezik a hím méheket? Here. Úgy van. Here. Jól van, mehetünk tovább? Igen. Dedikált egér-alá tétért, így szól a második kérdés. Ki az a magyar hegymászó, aki jelenleg a Monteveresten oxigénpalack nélkül készül megmászni a hegyet? Klein Dávid. Így van, Klein Dávid. Még ha a kérdés kicsit... Hát is kicsit komplexebb volt így most. Mint ahogy Jani írta, kicsit átfogalmaztam, igen. Jó van, Klein Dávid. Ildi, menjünk-e tovább? David. mit szóltok? Mi legyen? Menjünk tovább. Igen? Igen. Ne kapkodj, csak azt kérjük, hogy ne kapkodj. Oké. Okay. Jó. Így szól a harmadik kérdés dedikált óráért. Melyik dalának videóklipében veti le a bőrét Robbie Williams? Ez egy szép megfejtés, ha megmondod. Nagyon-nagyon híres klip. És lehúzza a bőrét, és úgy táncol. Aztán igen, húst is lesz. Körbefordul. Így van, görkoriznak körbe-körbe talán, vagy táncolnak körbe-körbe, így van, és leveszi a bőrét. Néhány országban megvágták ezt a klipet, és nem mehetett. Nem? Nincs? Ez a Rock DJ. Rock DJ. Ez lett volna. Igazi nagy Robi sláger, és a klip is egyébként hatalmas. Igen. A csajok nem foglalkoznak vele, tudomásra vesznek róla, hiába mutogatja igen, a testét. Igen, elkezd artoskodni. Igen. Igen. És nem foglalkoznak, és a végén leveszi a bőrét. Na, bumoz egyet, Ildi, hátha. Jó? Jó. Hátha a kis Benjamin. Segít neked. Mehetünk? Mehet, igen. Mennek a kis ajándékcsomagok, pesgős üvegek, figyelj, tiki-taki. Bum! Ejj! De hegyke kis bum!
hát a gyerekem az most öregedett 2 évet, úgy megijedt segítse. Megijedt? Hó. Megijedt, igen. Hát, mindjárt 3 éves. Hát, hello! Hó! Nálam jelez? Nálam is jelez. De sajnos a Ferié nem, úgyhogy... Megérte! Na, ügyes vagy. Jelez a gép! Ebben az évben talán másodszor. Vagy harmadszor? Szuper. Hát, többször biztos nem. Biztos nem. Megvan nagyon jó, köszönöm szépen. Régóta várt erre? Igen, nagyon-nagyon sokat próbálkoztam, még amikor dolgoztam is, nem voltam itthon a Benivel, akkor nagyon sokat próbálkoztam nálatok. Hmm. Hát mázista vagy, nem sokaknak ad a Boom szoftver. Hát nagyon köszönöm a szoftvernek. Igen, igen, rendes. Benivel? Azt mondtad, hogy Benivel? Most már biztos vagyok benne, hogy ez bunda volt. Igen. Jól van, küldjük az ajándékcsomagot. Jó, hogy ügyes vagy. Szépen. Szegeden találkozunk. Oké, köszi. Ciao. Sziasztok. Ez volt a 3-as ugrás a Morning Show-ban. Készülj a következő megmérettetésre. M3-as 183-as kilométer Budapest felé van egy trafinkeszt. Gábor küldte nekünk, Tököli alig lépésben halad a Bosnyák tértől befelé. Marcus üzeni, és Pest felé a Sormási pihenőhöz most álltak ki a rendőrök trafizni. Ezt pedig Dodó küldte nekünk. 3 perc múlva 9 óra, jövünk a hírek után. 9 óra múlva 11 perc, jó reggelt kívánunk mindenkinek. Hello Jani! Szia Bali! Feri még mindig nincs, drága Ferink betegeskedik, jobbulást kívánunk. Neki dolgozunk rajta, hogy meggyógyuljon, teljes tábot vezéreltünk mellé, infúziót kap. Ott vannak a legjobb embereink, gyógyítják. Ennyi. Úgyhogy Feri megtisztul. Holnap még megtisztul, igen, egy kicsit pihen, és hétfőn már... Eltávozik a szervezetéből minden, ami az elmúlt 15 évben felgyűlöm lett benne. Így van, gőzkabinba tesszük, onnan is kivesszük, kerékbe tesszük, áramba tesszük. Igen, meg is sózzuk. Minden történik majd vele, mindannak kivesszük. A lényeg, hogy Feri gyógyul, de gondolunk rá, ő is gondol ránk, és jobbulást kívánunk neki. Így van, mi szeretettel gondolunk rád, Feri, csak hogy... Így van. És hétfőn már lesz, amikor is indul az országjáró turnénk, a Morning Show turné. Miről is szól a dolog? Ugye egyhetes országjárás minden évben tavasszal. Van 5 város, 5 nagyváros, 5 helyszín, rengeteg ajándék, helyszínenként 100 000 forintnyi készpénz, a végén 500 000 forintnyi KP, gyerekek nettó. Zsebbe, nyugi, meg. Bocs. Így van, mindenhol helyszínen lehet majd tabletet nyerni, tele vagyunk ajándékokkal, rengeteg szponzor csatlakozott a turnéhoz, ők is készülnek, nagyon sok játékkal, nagyon sok megnyerhető ajándékkal. Mi is viszünk rengeteg mindent. És hát egy jó hangulatú 4 órára lehet számítani, ott, ahol felállítjuk az üvegstúdiót. Debrecenben kezdjük a turnét május 12-én, vagyis jövő héten hétfőn, ugye? A Dósa Nádor tér és a Csapó utca torkolatánál, így írták a mi promóciós lányaink. Zsuzsi és Anita, azt nézem, ugye? Aztán május 13 Miskolc, Székesfehérvár, Győr és Pécsett zárul majd a turné május 16-án. De azoknak sem kell szomorkodni, akikkel nem találkozunk, azért, mert az ő városukban nem megyünk, mert lesz idén is klassz nyár, és rengeteg olyan helyszín lesz ott és akkor, amik ebben a túrában nincsenek benne. Bizonyám. Igen, jó is, hogy mondod, nagyon sok város reklamál, hogy miért nem oda megyünk, miért nem őket választottuk. Néhány város azért nem tudtunk, mert nem akartunk kétszer menni, hiszen megyünk majd a klassz nyárral más városokba is, akik nem jöhettek szóba ugye a nagy turnén. Illetve lesz még ugye a Hárliski település, ott is készülünk egy csomó mindennel, valamint lesz majd budapesti helyszín is, tehát hogy azért a pöstélyeket se szeretnénk cserbe hagyni, bár velük találkoztunk most Budaörsön is, és rengetegen kim voltak. Nagyon sokan voltunk. Nagyon szépen köszönjük még egyszer a bizalmatokat. De lesz még lehetőség, a Morning Show üvegstúdió áll még Budapesten a nyáron, nem is annyira messze. Azt még nem mondom pontosan, hogy mit csinálunk, de lesz Budapesten is turnéállomás. Tökéletes. Tök jó hangzik. Nézzük a közlekedési híreket. Sok a trafi, az már egészen biztos. M1-es 87-es kilométernél Győr felé a hídon trafiznak, ugyanúgy, mint az M7-esen a 97-es kilométer előtt, ezt Rigó küldte nekünk. Kazincbarcikán az autókereskedésnél szintén trafi, rendőrautóban figyelje mindenki, ez a 26-oson van, Fiatos Marci üzeni nekünk. A MÁV persze pontosan jár, csak órára nem. Üdv Gábor! Sok mindent hallottam már a MÁV-val kapcsolatban, ez még nem, de szellemes. M3-as 183-as kilométer Budapest felé szintén trafiznak, ezt Gábor küldte nekünk. Tököli alig lépésben halad a Bosnyák tértől befelé, üzente Marcus, és a Sormási pihenőhöz Pest felé most álltak ki a rendőrök trafizni, ezt Dodó küldte nekünk. Észrevettem, hogy nagyon sok SMS-t kapunk autópályákról, nagyvárosokból, de Budapestről egy kicsit kevesebb, leszámítva mondjuk a bevezetőket, meg a hidakat. Ha láttok trafit, láttok torlódást, azért küldjétek nekünk. Jó, hogy mi a helyzet Budapest útjaim.
Mondjuk én ettől függetlenül örülök, már olyan értelemben legalábbis, hogy egy időben meg tök vízfejű volt ilyen tekintetben az SMS fal, mert ahogy állandóan mindenki Pestről, Budapestről beszélt, a vidéki városokról meg kevesebbet. Úgyhogy, de ha ez azért van, mert most Budapesten éppen semmiféle probléma nincsen, akkor tök jó, örülünk neki. Igen. Figyelj, állandóan látom, hogy küldözgetnek mindenféle SMS-eket a hallgatók, és jól látom, hogy most lehet, hogy csak kacsa, de hogy megint feljelentettek? Kacsa? Társ. Társ. ez még a Wunderes történet, ez még egy nagyon régi dolog. Nem mond már. De, tudod, amikor az... Ez fél éve volt. Igen, amikor az volt a teszt, ugye, hogy mentünk valahova autóval, vagy téged gyújtottunk föl, vagy valamit forgattunk, vagy... vagy lehet, ez a tréleres történet, na mindegy, nem is ez a dolog a lényege, hanem ez, ugye, ez még ez a kísérlet, amit csináltunk, igen. Hogy ugye mindenki mondogatta, hogy ez egy ilyen feljelentgetős ország, mindenki mindenkit feljelent. És beültem az autóba, tényleg ugye, forgattunk valamit, mentünk valamit, és mondtam, hogy én nem kötöm be magam, még te be is kötötted magad, és szóltál, hogy én is kössem be magam. Igen. Aki egyébként hétköznap abszolút biztonságjövel járok, Viki is beköti magát, én is. És mondtam, hogy nem, nézzük meg, hogy ez egy kísérlet, hogy valóban veszi-e valaki a fáradtságot egyébként, hogy megnéz egy tévéműsort, és annak hatására ír egy levelet a rendőrségnek, csatolja a felvételt, bemásolja a linket. Lehetőségével, a kötelességként fogja fel. Így állampolgári kötelességével élve jelenti a rendőrségnek. Szerintem meggyőződésem volt, hogy egyébként nem. Szóval, hogy azért ez nem egy főleg, ilyen hogy ország. A végén kiderült egyértelműen, itt egy tréleren való utazásról van szó. Azt most nem tudom, hogy ez az adás, ahol aztán a végén megmutatjuk, hogy tréleren mentünk, vagy amikor téged felgyújtottunk és kipattansz a kocsiból, tudod, ott is kocsival mentünk. Azt most, ezt most nem, erre már én nem emlékszem. De a lényeg, hogy valaki vette a fáradtságot. És megnézte a műsort, levelet írt a rendőrségnek, kijegyzetelte, belinkelte a rendőrség, megkapta, megnézték a felvételt, és igen. És hivatalból ugye eljárást indítottak, tehát hogy biztonsági jobb nélkül vezettem. Amit nem szoktam, meg mondom, be is fizetem, de hogy azért ez valahol mégis megdöbbentő. Tehát lenne energiád, időd, kedved, mi, látod valamelyik reality-t, vagy valahol valaki biztonsági jobb nélkül vezet, hogy te ezen végig menjél? Most olyan... Megírd, csatold, jelezd, fölad, döbbenet. Döbbenet. Olyan van, hogyha mondjuk a rendőrségtől valaki lát ilyet, akkor nekik úgymond hivatalból el kell járniuk, de úgyhogy tévénézőként én ezt látom a televízióban is, hogy írjak egy levelet, vagy egy e-mailt, vagy kinyomozzam a telefonszámot, meg az e-mail címet, vagy a posta címet, és aztán körmöljek egy levelet, elküldjem, és azért, hogy mert az én igazságérzetemet ez így bántja, vagy ez kötelesség. Hogy mire rá nem érnek emberek, vagy mivel tudnak foglalkozni, nagyon nem? Nagyon kell unatkozni, meg nagyon kell hiányozni valaminek az életünkből ahhoz, hogy valami ilyesmit csináljunk. Akkor következő majd mi lesz, hogyha látsz egy tévéfelvételt, én azt látod, hogy mondjuk egy riport közben, vagy valamilyen forgatás közben a háttérben egy autó átmegy egy piros, és te még pont elcsíped a rendszámát. Akkor feljelented. Akkor feljelented. Persze. Levelet írsz, kimásolod, belinkeled, elküldöd a rendőrségnek, akik aztán igen, eljárást indítanak. Nem az. Én azt hittem, hogy nem. Tehát azt hittem, hogy ebben nincs ennyi, hogy ezzel azért ilyen szinten már nem foglalkoznak is, de. Tehát, hogy már jött a papír, hogy... Hihetetlen, hogy ez valakinek így tényleg örömet szerez. De mondom, ez már egy fél éves történet, tehát azóta nekem semmilyen kiágásom, mert még nem megy gyorsan, tényleg, tehát semmiért nem csinálok. Ez jött most meg. Érdekes, nem? Az egész. Hát főleg azért érdekes, mert én szerintem ezek az emberek sem idézőjelben sem bűntelenek. Tehát mindenkivel előfordul az, hogy apróbb, cseprőbb kis kihágásokat elkövet, az esetben tényleg csak annyit, hogy mondjuk egy zebrán átszaladt közvetlenül az zöld, amikor már piros jelzés van, mert hogy... Igen, én mindig arra gondolok, hogy milyen ez ilyen ember élete. Tehát gondold el, hogy mennyi megkeseredés, frusztráció, düh, tehát hogy ezt egy olyan ember, akinek nagyjából minden, senkinek nincsen be az élete. Mindenki akar valamit nagyobbat, jobbat, szebbet. Tehát olyan, akitől azt hallod, mindenkinek van valami hiányérzete, vagy valami fájdalom, vagy valamit szeretni kicsit jobbá, szebbé tenni, de tehát nincs tökéletes boldogság, de mégis azért vannak, akik ugye elrezegnek a saját életükben. De egy ilyen típusú ember, aki így él, hogy egy tévéműsoron keresztül, tehát azt gondold el, hogy milyen az ő élete. Tehát, hogy én ezért nem haragszom, vagy nem vagyok mérges. Mert ugye ilyenkor mindig arra gondolok, hogy oké, most engem feljelent, meg oké, befizettem, persze. De hogy ő neki közben egyébként meg valójában milyen élete lehet, nem? Igen, de hogy mennyi frusztráció, düh, sikertelenség el, hogy te oda eljussál, és ezt nem lehet azzal megmagyarázni, hogy ő neki lehet, hogy normális az élete, csak szólt, mert ez a dolga, mert be kell, dehogy is. Ez nem erről szól. És ilyen kap egyébként az OLFK-t a levelet, hogy köszönjük szépen a bejelentést, vagy pedig vagy te elküldik neki a jegyzőkönyvnek a fénymásolatát, vagy van ebben a dologban kielégülés? Értitek, hogy mit akarok ezzel kérdezni, hogy ilyenkor, hogyha ha ő feljelentést tesz, akkor biztos, hogy kap visszajelzést nem arról, hiszem. Hogy téged... Mert ez a,
ez az érdekes benne, hogy ha még biztos lenne benne, hogy téged ezért elcsípnek, téged elmeszelnek, te megkapod a büntetésed, stb. De a legtöbb esetben egy ilyen feljelentés után semmiféle, mintha elvágták volna. Oké, te szóltál, nem történik utána semmi, vagy nem is lehet biztos abban, hogy történt valami. Akkor ez neki most miért érte meg? Nincs meg a katarzis. Én elmondom, hogy miért érte meg. Szerintem ez egy jelenség, ami az országunkban egyébként abszolút van, hogy mindenki a másikkal foglalkozik. Tehát ezért azt nagyon értékes nép vagyunk, én ezt mindig mondom, meg szerintem nagyon jó agyú emberek vannak itt. De az a fajta mószerolás, az a fajta irigység, ami ebben az országban van, az nagyon sok helyen nem jellemző. És ez szerintem azért van, mert a magyar ember valahogy sokkal többet foglalkozik a másik emberrel, mint amennyit valójában kellene. Sokkal többet foglalkozik a külvilággal, a környezetével, a szomszédjával, a másik emberrel, aznak, akinek jobb autója van, szebb autója van, szebb a felesége, mint a saját életével. Tehát kicsit ilyenek vagyunk. És ez az oka szerintem. És ugye minél többet foglalkozol tehát más emberekkel, annál jobban nem veszed észre, hogy a más emberekhez hasonlítod a te saját boldogságodat. Mit látsz? Neki nagyobb, szebb, jobb. Nem tudod, hogy ő egyébként abban a nagyobb autóban, nagyobb házban sokkal boldogabb, mint te. Nem, valószínűleg nem. De elkezded a saját frusztráltságodat így megélni, és elkezdesz boldogtalanná válni, mert elkezded önmagadat másokhoz hasonlítani. Irigykedsz, rossz a közérzeted, látod, hogy neki jobb, látod, hogy neki szebb, és nem is biztos, hogy ő tényleg boldogabb, csak te azt gondolod, és effektíve boldogtalanná válsz. Tehát a magyar embernek szerintem itt van a nagy kudarca önmagával kapcsolatban, és azért nem tudjuk megélni a saját boldogságunkat, és azért vagyunk-e rohadt irigyek. Mert mindenki a másikhoz akarja hasonlítani magát. Kicsi az ország, mindenki azt gondolja, hogy én is lehetnék ott, ahol ő van. Rólunk is azt gondolják, hogy mi most elfoglaljuk 1000 ember helyét, ő itt is ülhetne. Amerikában mi van? Amerikában van 15 nagyváros, mindenhol élnek 15 millióan. Ha nem sikerül az egyik nagyvárosba, akkor átmész a másik partvidékre, ha itt nem sikerül New Yorkba, átmész San Franciscóba, új életet kezdesz, 10 millió ember, másik tévé, másik rádió, bármi. Ha csak a mi szakmánkat nézzük, nem? Itt van egy olyan kritikusok. Miért nem cserélik már le a műsorvezetőket? Miért ők vannak még ott? Miért ők ülnek a rádió műsorban? Hogy ő is ülhetne ott, itt mindenki azt gondolja, hogy a másik ember veszi el az ő helyét. Érted, hogy mit mondok? Igen. Hogy én is ülhetnék ott, ha ő nem lenne. Ez például Amerikában nincs, mert Amerikában átköltözöl egy másik városba, 15 millióan élnek, tökéletesen tudsz új életet kezdeni, van lehetőséged, helyed elmenni. Itt kicsit például a mi szakmánkban is mindenki azt gondolja, hogy ő ül az én helyemen. Meg kicsi ország, kis foci. Érted, hogy mit mondok? Persze. És hogy ezért van ez. Túl sok mással foglalkozás okoz egyfajta ilyen brutális boldogtalanságot. Hát és az a frusztráció, hogy a szakmán belül is megvan ez a vonal. Tehát például a nagy humoristáknál tapasztaltam azt, hogy mondjuk 30 évvel ezelőtt azt mondta, hogy na, hó, ott voltak azok a nagy öregek, akik nem engedtek oda a húsos fazékhoz, és nem engedték, hogy mi is fellépjünk, hogy mi is ott legyünk a rádióban, stb. De miért? Ugyanazok a humoristák 30 évvel később ugyanezt eljátszották azokkal a fiatalok, akik olyan fiatalok most, amilyenek ők voltak 30 évvel ezelőtt. De miért? Miért van ez? Mert kicsi az ország. Féltik és az egzisztenciáját. Féltik az egzisztenciáját, mert azt hiszik, hogy aki most ott van, annak a helyébe lehetnék én is, mert az előlem veszi el, az én helyemet veszi el. Közben ez egyáltalán nem így van. Valaki azért van ott, mert nyilván elérte, tehetséges, most nem a médiáról beszélek, bankszektorban, tök mindegy, hogy hol. Itt mindenki azt hiszi, hogy valaki más ül az ő helyén. Ugye? És ezért vagyunk ennyire nagyon boldogtalanok, ezért vagyunk ennyire neurotikusak, mert azt hiszük, hogy a szomszéd vett el, azt hiszük, hogy a Józsi vett el, mert nem én ülök abban a székben, hanem ő ül. Ez nem így van. Más országban, ha csak a műsorvezetőket nézzük, vagy ha csak a médiát nézzük, nincs ilyen, hogy egy kritikus azt írja, hogy a jelenlegi generációnak, aki mondjuk most műsort vezet, tévéműsorokat vezet, nyilván nem azért, mert tehetségtelenek, rádióműsorokat vezetnek, nyilván nem azért, mert nincs ott helyük, hiszen megállták számos műsorban a helyüket. Milyen jó lenne, már mindenki eltakarodna a fenébe. És milyen jó lenne, már az minden generációt, mindenkivel elkezdve, mindenkit mindenhol lecserélnének. Amerikában mi van? És utálok mindig velük példálozni, 50 fölött van valakinek tekintélye 30 év szakmai múlta. Tehát azt tudod elfogadni valódi képernyősnek, aki mondjuk 20 vagy 30 éve igen, ott csak ül. Ott megvan az előrelépés. Itt mi van, 10 éve itt van, miért nem megy ma az anyjába? Miért nem cserélik már le? Hát már mindenhonnan, minden műsort ő csinál, mindenhol ő van. Érted? Most rádió vagy tévéműsor. Miért írja azt a kritikus? Egy kicsit fáj, hogy egyébként nem ő ül ott. Meg ő azt gondolja az a 10 emberről, akiről ír, hogy egyébként az ő helyét veszik el. Amikor elhívják egy kereskedelmi tévébe, amit egyébként rommáfik az állandóan, akkor azért nagyon szívesen beül zsűrizni. Persze. Tudod? És csurog a nyála, hogy ott lehessen. Aztán, amikor nem hívja senki, akkor meg ír egy ilyen nagyon gusztustalan cikket, hogy miért nem megy már mindenki a fenébe, és miért nincsenek már új arcok. Vagy ír egy nagyon büszke posztot, hogy na, hol voltunk a hétvégén, hova látogattunk el,
minek, melyik műsornak a vezérlőjében jár. Na most én, igen. Tehát ez is van. Igen, beértem, miről beszélsz. Igen. Hogy, és ez egy nagyon tipikus sajátosság ennek az országnak, és amíg ezt nem tudunk átlépni, addig ez nem fog tudni működni. Tehát az, hogy ott van a bekem, és a vállukon viszik, érted? Viszik a vállukon is, és imádják, és nem azt nézik, hogy milyen autóból száll ki, hogy mennyi pénze van, hogy mibe öltözteti a gyereket, mert kutyát nem érdekli. Arról van szó, hogy nemzeti hős szeretik. Nem így van? De. Itt mi van? Itt van a dzsudzsák, akinek most tök mindegy, hogy kivel jár, vagy milyen autója van. Meg akarják mindig ölni, hogy most milyen autót tört össze, vagy milyen autója van, vagy miért van olyan autója. Míg egy kicsit arrébb, tök mindegy, mert nem ez a lényeg. Mert nem mástól vette, hanem egyszerűen csak tehetséges. Elérte, egyébként meg. Igen, meg a pénzt csinálni. Azt kifizetik neki, tehát hogyha kifizetik, ha nem tudnak kifizetni, meg dolgozott érte, meg tehetséges. Mit csináljon, amikor a szerződés, a srácok picit sokan nulla vegyetek le, mert ezért engem otthon szétszednek. A felét fizesítek inkább és annak, amit adnátok. És tehát ez nyilván a fajta, nem fogja ezt mondani. És ez a fajta frusztráltság, ez a fajta irítség, ez az, ami szépen a magyar embert egyre boldogtalanabbá teszi, mert nem önmagához méri a saját boldogság szintjét, és amíg ezt nem találod meg, amíg nem jössz rá, hogy önmagad boldogsága soha nem az, amit a környezetedben látsz. Mert ha az visz, hogy itt az mindig boldogtalan leszel. Mindig lesz egy nagyobb autó, mindig lesz egy szép ház, mindig lesz egy szebb feleség, egy szebb nő, egy szebb kert, egy szebb utazás. Ha te ezekhez hasonlítasz, mindig boldogtalan leszel. Ha saját életedben próbálod megtalálni, hasonlítás nélkül, akkor viszont megvan a kulcs, hogy tudod a saját önértékelésedet és a boldogságérzetedet megtalálni. Ez egy szubjektív dolog, nincs egy általános boldogság, nem? Az mindenkinek önmagától kell boldognak lenni. Teket más a boldogság, nekem más a boldogság. Nincs ilyen, hogy most elő van írva. Csak ez az ember nem tudja. És amíg ez okoz boldogságot, hogy föl tudom jelenteni, addig nagy a baj. Igen, csak itt ez a szóval addig nagyon nagy a baj. Boldogságot okoz a másik ember boldogtalansága vagy bosszúsága. Ez szomorú. Ez szomorú ebbe. Igen. Na mindegy. Szóval érdekes ez a dolog. Igen, de úgyis hát rátkenem majd. De, én jó, megmondom, persze, hogy bekötöttem volna a biztonságjövendet, kérem szépen, ha behívnak majd, nem tudom, mi ez, szembesítés vagy, amikor ugye be kell menned, és akkor ott vallasz. Higgyék-e, bekötöttem volna, ott üt mellettem. Így van. Nem engedte. Csak annyira be volt fosva, hogy két biztonságjövendet kötött be, annyira és az izgult, is lefoglalt. Higgyel biztosan, annyira izgult, annyira félt, hogy muszáj volt kétszeresen bekötnem, hogy egy egész egyszerűen ez a dolog megtörténjen. Igazad van, Bali, de most már álljál fel a székembe. Ja, igen. Ugye ez így. Az a baj egyébként, hogy sok esetben persze nincs is, hogy amúgy hova lépni, vagy más irányba lépni. Tehát hogy tök jó volt a példa, amit mondtál, érted, Egyesült Államokban azért átmész egy másik városba, ott megint vannak lehetőségek. Tehát, hogy itt meg azért nagyobb, nincsenek. Nincsenek. Sokan gondolják, hogy sok ember az én székemben ül. Igen, ez máshol nagyobb országban több lehetőség, ez nyilván nincs meg. Persze. Nem egyszerű. Tök érdekes egyébként, hogy az MTV-ben volt annak idén a zenetelevízióban volt egy olyan gyakorlat, pár évvel ezelőtt, nem tudom, hogy ez még mindig működik-e, hogy ott mindig fix időre szóló szerződéseket kötöttek a VJ-kkel, és nem hosszabbították meg akkor sem, hogyha hihetetlenül népszerűek voltak, hogyha nagyon-nagyon elégedettek voltak a munkájukkal. Mert azt mondták, hogy szerintük ennyi idő alatt már kezd megfáradni, már kezd egy picit rutinszerűvé válni, már kezd egy kicsit fásolni. De ott mindig megvolt a lehetőség arra, hogy azzal a munkával, azzal a referenciával, amit a televízió adott neked, egy másik televíziónál el tudtál helyezkedni. De mindig lecserélgették őket. Na most nálunk ilyen nincs. Hát nyilván, akkor két nagy kereskedelmi csatorna van, nincsen ilyen. Legfeljebb átigazolsz a másikhoz. De most miért lennék magam ellensége, nem? Hát. Hát izé. Pont. Na jó, valami egészen másról akartunk beszélni, de mindegy, most már kicsit belementünk. Komolyabb lett az utolsó fél óra. Látod, mi ketten tudunk ilyet is. Hát. Ez ritka belőlünk azért. Ha ketten vagyunk, akkor ennyi így nem jön van, mert Feri mindig szép poénkodja szét a köge megszólása. Ha komolytalanak vagyunk arról a Feri, tehát látjátok? Ha nincs itt a Feri egyből. Egyből milyen szántók leszünk, ugye? Ki az ECSG-ver, ki az, aki rosszra visz minket? Ugye? A Rákóczi. Miatta vagyunk ilyenek. Na jól van. Akartál még valamit mondani? Egyetlen filmadatot szeretem volna mondani, mert ugye a hármas ugrásban volt egy olyan kérdés, hogy nem, mert én írtam, egy Klein Davidis kérdés, és nem tudok elmenni a dolog mellett, hogy ne jegyezzem meg. Én nagyon odafigyelek erre az expedícióra, mindig fönn vagyok a honlapjukon, és mindig nézem a friss információkat, hogy azt esetleg nem tudnak megcsinálni, hogyha mondjuk a Dávid a harmadik akklimatizációs körében feljutott egészen a halászónáig.
akkor hogy ne két naponta frissítsék már a híreket, de megőrülök ettől. Állandóan nézem az oldalt, és tudod, mint amikor várod, hogy jöjjön már vagy két mondat róla, hogy most akkor mi történt, most akkor hogy volt, most akkor meséljen már valami, valamit csöpögtessenek már nekem, ha már érdekel, ha már egy világról szóló dologra készül ez az ember. Két nappal ezelőtt volt róla a hír, fönn volt 8000 méter felett, miért nem tudják frissíteni? Elmondom neked, én nem értek a hegymászáshoz, de hát gondolom, ha fönt van, ott már azért olyan nagyon sűrű, nem hívogatják, hogy most lejön az alaptáblóra, két nap múlva lejön, pihen, és akkor megírják, és fölteszik. Tehát, hogy ott azért egy-egy nap, azt gondolom, hogy ő fönt van a hegyen. Tehát ott nem hívják, ő figyelj, bejelentkezett az Origó, mondj már két mondatot, mert gyorsan lehoznánk. De gondolom én, tehát ott akkor a használja a műholdas telefont, ha baj van, nem? Ez akkor is úgy volt, amikor nem volt. Aha. Az alaptáborban. Érted? Ezt gondolom, most valahol ott botorkál, bóklászik ott 8000 környékén. Figyelj, egyedül van a hegyen. Van itt valaki? Imádnám a főjúton, annyira drukkolok neki. Egyébként én is nézem. Csinált az Index ilyen 6-8 perces videókat, hogy jutottak el az Everestig, gyönyörű tájakat mutattak, bejelentkezett a riporter, tehát hogy imádom az ilyen típusú videókat, eleve nagyon szeretem a Himaláját, de hogy igen, tehát gondolom, hogy fönt van, visszajön, akklimatizálódik, újra elindult, tehát ott egy-egy nap az neked ugye hosszúnak tűnik, de hát ő fölér kicsit, ott van, ott alszik, visszaér. Hát akkor egy-egy nap. Gyorsabban. Fölér szerintem? Megcsinál. Most én nagyon hiszek, nem? Én nagyon hiszek benne, annál is inkább, mert a három akklimatizációs kör alatt kiderült, hogy fizikailag hihetetlenül ott van. Tehát annyira toppon van, hogy ez elképesztő. Nyilván kevesebbet tud pihenni, nyilván azért oxigén nélkül megmászni, az egy, ez egy óriási, hihetetlen nagy teljesítmény, óriási terhelést kap a szervezete, de még mindig azok a hírek jönnek, hogy nagyon jól bírja, hogy semmilyen megerőltetés, igazi megerőltetés nem okozott számára, azonlag semmi trauma nem volt, nagyon felkészült. Szerintem ő egyébként fejben, nagyon otthon a fejben is, és fizikálisan is. Hát bekerülne, ugye, egy nagyjából én top 200-ba, tehát itt kb. 200 ember mondhatja el magára, hogy oxigén palack nélkül ment föl az Everestre. Ráadásul, az nem tudom mennyire igaz, de hogy állítólag nagyjából egyedül vannak a hegyen. Igen. Mert ugye volt a lavina, a serbák levonultak, most kezdődik majd a szezon a másik oldalon, de hogy most jelen pillanatban nem is nincs lesz szezon, mert a szezon le is szezon, lett fújva. A szezon azon oldala ugye le is lett fújva, tehát ott ugye nem másznak, tehát egyedül van fönt a hegyen. Azt, most a legutóbbi hozzáfűzőleg valami gyöngytyúkkal találkozott egyedül. Az milyen lehet, hogy ott vagy a világ tetején, tehát hogy micsoda találkozás a kozmikus erővel, nem? Meg intelligencia, hogy ott vagy a világ tetején 8800 méteren, és tudod, hogy egyedül vagy a hegyen. Ami nem csak az, hogy nyilván neked kell mindent megoldani, mert ha van valaki tőled 50 méterre, se tud nagyon segíteni azon a szinten már, ezt ugyanaz sok hegymászó elmond, hogy nem indul el hozzád. Tehát az ő baja ott, neked ott 50 méterrel távolabb, az neki 3 óra, míg odaért, tehát neked kell megoldani. De hogy te tudod azt, hogy egyedül vagy a hegyen, nem? Senki rajt, más. Mekkora misztikum. Csak nem? Az a kövér gyöngyúk. Dávid és a gyöngyúk. Így igen. Van. Ők ketten vannak. Nagyon szurkolok neki. Tökéletes infót olvastam még vele kapcsolatban. Ő nyilatkozta, hogy onnan lehet megismerni azokat a mászokat, akik oxigénpalack nélkül másznak. Hogy nincs rajtuk maszk, meg palack. Hogy azért az látszik rajtuk, hogy szakállasok. Persze igen, amit te is mondasz, ez így van. Ez egy nyomós ér, nem? Ez egy abszolút nyomós ér. Na ezt überelt kis csávó. Hogy a maszkot csak akkor tudná felrakni, hogyha nem lenne szőr az arcán. És ezért messziről ki lehet már szúrni azokat a mászokat, akik oxigénpalack nélkül másznak, mert nekik hatalmas örőzse van az arcukon. Tehát, hogy ők megnövesztik a szőrt azért, hogy egyrészt ugye melegebben tartsa őket, másrészt pedig nem kell borotválkozni. Olyan nincs, hogy én azt mondom, hogy palack nélkül mászom, és mondjuk fél távon egyszer csak előkapok egy kis palackot, és beleszívok hárman. Aha, igen, meg egy borotvá. Én mit tudom én? Úristen, nehogy valaki azt gondolja, hogy Dávidról beszélek, nem, mert ő nem ez a mentalitás. Tehát tudom, hogy teljesen más mentalitás, a hegymászok eleve nem így gondolkodnak. Tehát náluk ez nem fér bele. Tehát maguknak hazudnak, a hegynek hazudnak, tudom ennek a misztikumát nagyjából, vagy meséltek, de hogy mondjuk mi ketten csibészek. Vagy mi azért bennünk van csibész. Hogy mögéd megyek? Nagyon mászok. Nagyon mászom. Te jössz ott mögöttem, úgy csinálsz, hogy szegény Jani kis, megint hozzá ezt a kis botorkálós kis. Nem tudom, hogy magasságban az övedre ellene függés van az oxigén palacki mögéd, mennyi kis kérdezik a fia, Jani, ott nem oxigén szívott? Nem, csak lovacskát játszottak, és ő a hátsókat. Csak ezt hallanám, tudod, hogy 8600-on, mint amíg mászik. Mi volt ez? Semmi nem lamina. Megint mászták egy kicsit, megint mászták egy kicsit. Semmi. Jani, megint mi volt ez a? Semmi. És tudod, hogy elmennél mellettem. Igen. Mitől lettél ilyen friss, gyors? Tehát tudod, hogy feküdtem azt azok reggelenként. Mi az ott átadom? Az egy palack? Nehogy palack. Dehogy. Nem. Ez nem. Csak fura alakú hátiságom. Kemény hív. Majd előttem 10 méterre. És azt láttam, hogy ez ilyen nincs.
Egy kis csibészséggel szerint... nem lehet oda, nincs legalább hát... egy mászó, aki egy picit csibész volt? Tehát ez egy nagy szerelés, gondolom, maszk, messziről megismerhet. Tehát itt ez a fajta magyar vircsaft, ami például bennünk lenne, hogy némi csibészséggel legalább jussunk el 6000-ig, ez olyan volt kiszúrják, már nem? Egyébként, hogy mondjuk egy-egy mászónak, pont ezért is visznek fel magukkal fényképezőképet, hogy legyen valamilyen dokumentum arról, hogy fönnjártak, mert volt olyan nemzetközi hírű mászó, akinek például megkérdőjelezték a teljesítményét. Mert hogy nem látta senki, amikor feljutott, és olyan képeket hozott fel, amiket gyakorlatilag máshol is készíthetett volna, meg olyan szögből ábrázolták mondjuk a hegyet, hogy nem derült ki belőle egyértelműen, hogy ő fönt van, az Everest tetején. És ezért nem is vették komolyan, pedig nagyon komoly mászóról volt szó. És szegény csak simán bérán fotózott, fölment a hülye, de nem tudta jól lefotózni fölment, magát. És akkor volt az rajta egy ilyen, hogy hívják. Mutasd a képeket, Józsi! Volt rajta egy orcimpa, meg egy hogy hívják, egy hókupac. És lent látod meg. Jó, ez hiteltelen, ezt nem adjuk, ez bárhol készületet. Jó, te nem voltál fönt. Nem voltál fönt, köszi! És akkor éppen az embóliával küzdesz. Két lábad. Nem. Te nem voltál fönn. Te elüsszködött már a nagy lábujjad, igen, fél fagyási sérülések. Nem, te nem voltál fönn, sajnáljuk. Ilyen van. Igen? Ilyen van egyébként. Na jó, de Dávid gondolom csinál fotókat, nem? Persze, és ő sokkal jobban szelfizik, mint én, azt is kiszúztam. Igen, hosszabb a karja. 7:10 múlt pontosan, 6 perccel jövünk mindjárt a nap legjobb pillanataival. 3:40 lesz pontosan, 3 perc múlva hello mindenkinek. Itt vagyunk, mutatjuk a nap legjobb pillanatait, hogy miről is volt szó. Kora reggel egy nagyon érdekes kutatást végeztünk. Ugye a csehek szerint egyre jobb panellakásban lakni. Régebben 16%-uk mondta ugyanezt, most pedig már 40% azt vallja, hogy mióta náluk is elindult ez a panelprogram, jobb panelban lakni. Felújították őket, szeretik, és nem nagyon mennének kertes házba. Már 40%-uk ezt nyilatkozta. Végeztünk egy mini, hát reprezentatívnak azért talán nem annyira mondható közvélemény kutatást, hogy a hallgatóink közül ki az, aki szeret panelban lakni, és ki az, aki hát rossz élményként gondol rá, ha már elköltözött, vagy rossz élményként éli meg, ha még mindig ott van. És hát mi is mondtunk paneles élményeket, ugye mindketten laktunk panelházban, nem egy nagy élmény. A kutatásunk bebizonyította, hogy a magyarok nagy többsége azért cserélne, ha ugyanazon árért kaphatna mondjuk egy kertes házat, inkább menne oda, bármennyivel is több a teendő. Igen, és ott talán nem zavarná a szomszédokat, hogy az ajtó előtt egy fotelban ülve a Morning Show-t hallgatja, üvöltve reggelenként 6-tól 10-ig. Vagy kizárja a mesztelen feleségét, aki egész éjjel a lépcsőházban üldögél a lépcsőn, ő pedig kukkolóról esik. Hát előbukantak a nagy panel klasszikusok, a reggel fúróra ébredős, reggel húskloffolós, szőnyeg kiporolós, muskátli öntözős, WC-ben a cigiszak feljövős nagy klasszikusok. A kádban csapágygolyókkal játszó gyerekes. Igen. Amit ugye minden panelban lakó ismer, és legalább 5 ilyen sztereotípiát tud mondani. Úgyhogy ezen SMS-ekből is szemezgettünk, valamint vendégünk volt Tóth Gábor, aki nagyon érdekes témát hozott. Egy olyan népbetegségről beszéltünk, amit mindenki az időjárásra fog, és azt hiszi, hogy jaj, erről nem is tehetek, ez biztos egy front, vagy biztos bármiféle más, de nem én. A fejfájásról beszélgettünk, és kiderült, hogy itt is, mint az esetek többségében, ha kicsit változtatsz az ételeken, vagy elvégzel egy-két allergiatesztet, akkor migrének, illetve fejfájósok menekülhetnek meg ettől a dologtól, úgyhogy ezeket a pillanatokat most újra megmutatjuk. 8 perc múlva, 10 óra, hát így nagyon jó SMS-ek jöttek, tehát így próbáltunk szemezgetni, nagyon sok klasszikus jött, tehát tényleg ugye a steppelős az oké, de az ablakon szőnyeg kirázós, hangosan szexelős, tehát minden volt. Tényleg, ez a húskloffolás vasárnap hajnali 6-kor, nem? Tehát ezt se érted. Érted, hogy vacsora vagy ebéd készül, délre kész kell lenni a rántott húsnak, de 6-kor kloffolni? Tehát szenzációs. Hello Csabi, jó reggel! Jó reggelt, szevasztok! Hello Mizu! Laktam én is egy olyan 16 emeletesben, ahol 192 lakás volt. Tehát, hogy na, szép. Ott voltak szép történetek. De hát a kertes övezetnek is megvan a maga sajátossága és gyönyörűsége. Mindig van valaki a környéken, aki flexel. Nem mindig ugyanaz, de az úgy körbejár, mintha egy flex lenne, és akkor azt ugye adják körbe, és hát lehet, hogy csak azért, mert akkor tűnik fel, de vasárnap reggel tuti, hogy valaki elkezdi használni. És kora reggel. Hát nem, és nem érted. Jó, és utána egész nap csöndben van. Korán kell elkezdeni a munkát. Ez igaz. Így van. Ez igaz. Meg hát aztán, hogyha délután menek az autóval, vagy délőtől, ahol kirándulni, akkor az, tényleg akkor kell majd 6-kor beállítani mondjuk az alapjáratot, nem? Hogyne. Igen, persze. És árítgatja, és aztán mire fölkezd, már vége. És utána egész nap csönd. Ugye ez a igen, hajnalban zajunk, utána egész nap csönd. De ez ellen tudod, hogy lehet videkezni. Neked is fel kell kelni 6-kor, és el kell kezdeni valami munkát. Én most így csinálom. Hogy most én vagyok a flexes a környéken. És veszi?
Aki ellen tüntesz? Tehát a... Nem tüntetésből, hanem ja. dolgom van, meg kell csinálni. Hát nem tudok máskor, érted? Hát mennék most is, de hát most kívánságokat teljesítek. Ez a dolgod, erre születtél, ezért vagy te az, aki. Így van, és nem? A vexelni támad kezdve, amikor azt vasárnap reggel 6-kor, 7-kor. Nagyon helyes. Na hívjuk a nap hallgatóját. Morning show! Az bizony! De profi! Jó reggelt! Szervuszok! Hello! Szia! Na várjál, nézem, hogy mit írtál. Nem írtad alá, hogy hívnak? Sok János, Jani vagyok. Hello János, ugye beszéltünk Klein Dávidról, nagyon drukkolunk neki, szeretnénk a fölérne, arról beszélgetünk, hogy éppen hol tarthat most, és hogy oxigén nélkül, vagy palac nélkül mászik az Everestre. Te annyit írtál, én is oxigén palac nélkül mentem fel az emeletre. Nem sokkal múlt. Ugyanannyi energiát használok el én. Nagyon jó, igazán, de tényleg. Majdnem ugyanakkor a teljesülni fölmenni a Mont emeletre, mint a Mont Everest. Döbbenet. És legalább egy 3 emeletet sikerült, vagy 6 emeletet, vagy mennyit másztál? Nem, mikor mennyit, de azért igyekszem a liftet használni. Nagyon, nagyon helyes. Honnan hívtál minket, hol hallgatsz minket? Egy köpésre vagyok tőletek, a gyári úton vagyok, egy benzinkúton. Na, gyári úton, benzinkúton. Kutasként vagy pénztárosként? Nem, csalóka, szakácsként. A benzinkúton? Hát olajos halat gyártunk, persze, ilyen izé van ilyen, az agyipoknak van, pardon, a sárga benzinkutaknak van egy ilyen megbár része, és ott dolgozom már egy jó ideje. Ja, és oda csináltok mindenfélét. Nem. Itt a nagyipari áruházat. Azért a kőjál szólna, hogy oda csinálnátok ezt. Azt hiszem. Az biztos. Küldünk neked egy nagyon szép kis ajándékcsomagot. Jó? Morningsos bögre, óra van benne. Ezt mindig keverem, mert valamelyik bögre van, valamelyik óra van. Most bajba kevertem magam. Szép lesz, ez a lényeg. Jó? Minden, örülni fogunk neki. Így van. Okay. Nagyon szépen köszönöm. Köszi, hogy minket hallgattok. Csáó. Hello. Nem elfelejteni, hogy jövő héten országjáró turnéra indul a Morning Show. Jó üvegstúdió, Feri már meggyógyulva, kiegészülve. Ott leszünk együtt hárman, Debrecenben indulunk, jövő héten hétfőn, aztán Miskolc, Székesfehérvár, Győr, Pécs, a Csapóutca és a Dósa Nádor tér torkolatánál leszünk, és ott indul a nagy országjáró turné, 100 000 forint készpénz, a turné végén 500 000 forint KP, minden nap nyer valaki egy tabletet, ami nem is akármilyen tablet, plusz nyeremények, ajándékcsomagok, rengeteg mindennel készülünk. Nagyon jó tényleg. Lesz. Nagyon jó. Igen. Lesz, hogyha Feri esetleg mégis lesz, hogy visszük magunkkal úgy, mint a Legény búcsú című filmklasszikus. Mindenhova ott lesz kettőnk között, ott fogjuk majd támasztani. Felrakunk rá egy napszemüveget. Igen. Csak reméljük nem lesz hallott, igen. Csabikám, remek zenéd lesznek? Csak még egy kérdés, hogy kedden Kassa Tibi megy veletek Miskolcra? Szerintem igen. Próbáltuk megúszni, de nyilván erre kevés volt az esély. Ő olyannyira jön, hogy ő már szerintem hétfő este megérkezik Miskolcra. Így van. Mulatunk egyet, valahol elmegyünk kajálni, és kedden akkor... pedig ott lesz Kecskeméten, ahogy megbeszéltük vele. Igen, sajnos elmondtuk neki a miskolci helyszínt. Nagyon szerettük volna, ha Tatabányára megy. Hogyne, ő mindig nagyon lelkesen, egyébként jön, készül, úgyhogy ő ezt nem hagyja ki, szereti. Jön velünk, persze. Na visszatérve a kérdésedre, azt a hölgyet fogom most bemutatni, aki tulajdonképpen történelmet írt a tavalyi évben, a magyarországi X-faktor történetének első és eddigi egyetlen női győztesét. Danis Dórát fogjuk hallgatni egy újdonsággal, az a cím, hogy Most vagy soha. Meghallgatjuk. Trafi az M1-esen a 157-es kilométernél Győr felé, és az M5-ösön Szeged felé a 82-es körnél szintén művészi fotók készülnek, ezt Robeszk küldte nekünk. Holnap még ketten, ugye? Ketten vagyunk még. Szerintem Feri pihen. A biztonság kedvéért. Így van. Így van, hogy ne fertőzzük egymást. Csabi jön a kívánság műsorral 555-55-00, ha szeretnétek tőle dalt kérni, mi pedig jövünk holnap. Szevasztok! Ciao, ciao.